Igen, Jimbo, csak nálad nincs hang. Mindenki másnál van hang, nálad nincs. Ugyanis megkértem a YouTube-ot, hogy ma csak nálad ne legyen hang. Szervusztok, szervusztok, sok szeretettel köszöntök mindenkit a szombat esti Alan Wakolat Remastered első részének a végigjátszásnak az első részénél. Hogy vagytok, kedves lányok, kedves srácok? Hogy vagytok? Ki hogy érzi magát ezen a gyönyörűséges szombat estén? Hello! Senshi nagyon goni. Igen, majd igazi geci vagyok, Bishop, sajnálom. Szörnyen sajnálom, majd igazi rohadék leszek. Hello! Sok szeretettel üdvözlök mindenkit ettől függetlenül, hogy ma a gonosz énem jött el hozzátok végigjátszást készíteni. És hálásan köszönöm szépen azoknak a támogatását is, akik az élőadás keretein kívül, illetve itt a várakozás közben megújították a csatornatagságukat. És szóval nagyon-nagyon szépen köszönöm a kedvességeteket és a támogatásotokat is. Nem Max, nem dőlök be annak, hogy te egy degeci csávó vagy. Üstökön vagy Versailles-on. Degecen. Azt hiszi, hogy az ilyen ócska trükkökkel csőbe lehet engem húzni. Mint ahogy Dávid is folyton csinálja, hogy bejön, és azt mondja, hogy cső, én meg... Oh! Már megint a cső. Hello. Hello, bello. Írjátok meg a chatbe, hogy ki hogyan érzi magát. Hello, Overthinker. Hello, welcome to the stream. Good to see you here. Remaster time? Hell yes. Hell yes, it is the Alan Wake Remastered time. And I can't wait to see what new kind of game you were talking about on Twitter. Wow-wee. Wow-wee. Oké. Oké. Nos, remélem, hogy mindenki jól van, mindenki jól érzi magát. Gárd Isteneket még egyszer mielőbbi jobbulást kívánok a szemedhez. Nem egyszerű a sztori. Eddig nem is tudtam, hogy az Alan Wake-nek van remastered verziója. Na most már tudod. Most már ennyivel okosabbak vagyunk, hogy ez a remastered verzió, ez már nem tudom, jó pár éve kint van már, az igazság, nem ez a mostani új dolog, az új megjelenése. Csak október végén, most október végén érkezik a játék második része, és úgy gondoltam, hogy érdekes lenne egy félig meddig nosztalgia vonat, félig meddig egy idézőjeles új végigjátszás szerint elővenni az előrészt. Szervusz Marcel, nem mondom meg. Milyen tetoválásod van. A Pokémonból egy Gengar. Van a bal karomon. Betegségből kifelé tartok, Gergely, te már jobban vagy. Fogjuk rá, igen, fogjuk rá. Rebecca, hello, és nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Ma egy picit kímélni szeretném a hangomat, szóval ha nem haragszatok, akkor nem megyek vissza a chat elejére, hogy mindenkit név szerint felolvassak. De kőkeményen, halálkomolyan, nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit, aki csatlakozik az élőadáshoz valamilyen úton, módon, valamilyen formában. Őszi időszakban felpörögnek a videójáték megjelenések. Az őszi időszakban felpörögnek a dolgok, miknek fel kell pörögniük. Lidl logós tetkója van. Honnan tudtad? És ez hol van? Korényi, hi! Hogy felismert téged az Overthinker, Roderick. Roderick, már nem is tudom hány napja az eszemben van egy sztori, amit el akarok neked mesélni ebben az élőadásban, meg hogy mindenki más is hallja ezt a sztorit. Szervusz Évi, köszönöm szépen a kedvességet és a támogatásodat. Szép estét neked is! Szóval, ha már korgikról van szó, akkor múlt évben talán, mikor sétáltattuk a kutyánkat itt a környéken, Kerit, és valahol az egyik háznak az előső kertjében, ami ugye az utcafronton van, és előtte egy zöld rész van a ház előtt a kapun kívül, Kerry úgy döntött, hogy ott kell neki kakálnia, és Kerry megkezdte a kakálás folyamatát. Én meg már készítettem elő a kutyaka kiszedő zacskót, felhúztam a kezemre, és akkor mindig szépen mutatom fölfelé, hogy bárki, aki itt lakik, az lássa és tudja, hogy igen, én fel fogom minden szedni a kakát, miután a kutyám végzett, mert a környékünkön jó sok ember erre nem képes. Ó, Kristóf, köszönöm szépen a kedvességet és a támogatásodat és a jó kívánságot. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Na és Kerike már kezdi befejezni a műveletet, amikor váratlanul, hirtelen a semmiből mögöttünk elkezd valaki kiabálni, hogy nem! A kiskutya nem kakálna! A kiskutyának abba kell hagyni az üdítést! A kiskutya nem kakálhat!
nézelődök, hogy ki az ördög ordibál itt nekünk. Megfordulok, és azt látom, hogy a mögöttünk lévő háznak az ablakából egy idős nénike, hát nem tud kihajolni, mert előtte van egy szúnyogháló, de a szúnyogháló mögött kapálózik, és ordibál, hogy nem, a kiskutya nem kakálhat itt, mert miután összeszedi maga a kakát, egy kicsi kaka mindig marad a füvön, nem kakálhat itt a kutya. Én csak hátra nézek rá, mondom. Szóval szép lassan összeszedtem, lassan csendben összeszedtem a kakát, és mentünk tovább, de Mamóka az így üvöltött ki az ablakon, hogy nem szabad a kiskatyának kakálni! Nem szabad, mert mindig maradott egy kicsi! Fú, te! Akkor a lakásba kell kakálni. Bence, köszönöm szépen. Bence, Krisztián, bocsánat. Butaságokat csinálok, szóval Bence, köszönöm szépen, hogy 10 hónapja nyomod a kedves ember tagságot, és ezzel támogatsz engem. Köszönöm szépen a kedvességet és a támogatásodat. Ebben a fa alatt kellett volna csinálni. Hát látod, Dávid, utólag mindig okos az ember, hogy a kutyája hová kakáljon, tehát ezt nem én választom meg, hogy hová szeretne kakilni a kutyus. És másnap összetalálkoztam ezzel a hölgyeménnyel, mikor ugyanarra sétáltunk, és pont mentünk el az érintett füves terület előtt, mert a Mamóka éppen jött ki és ment valahová, azt tudja hová. Akkor Kerikét szépen húzom el magam mellől, és mondom, nem, Kerik, ide nem szabad kakálni, ez a tiltott rengeteg, ide nem szabad kakilni, és hogy megy el mellettem a nőci. A nő az nálam jóval kisebb volt, hiszen már nagymama, szóval így néz rám, ilyen szigorúan, ahogy megy el mellettem. Én pedig kb. Így nézhettem ki az ő szemszögéből, ahogy mentem el mellette, ez a... nem szabad ide kakálni. Gárdista, köszönöm szépen, hogy 18 hónapja nyomod a kedves ember tagságot. Köszönöm szépen a kedvességed és a támogatásodat. Szevasz, Lórán. Fogjuk rá évvégen. De még mindig nem teljes a felépülés, de egy fokkal jobban vagyok azért. Fogjuk rá. Nem tökéletes, de fogjuk rá. Szerbusz Karnó, nem, ez már a vége. 9 perc megy az adás, de épp most készültem befejezni. Nem egy hosszú játék ez az Alan Wake Remastered, az igazság. Nem valami hosszú játék. Nem tudom, Max, meg kiderül, hogyha megjelenik a második játék, és meglátjuk, hogy mi van benne. Majd meglátjuk, hogy mennyire kapcsolódnak össze ezek az univerzumok. Hogyha össze is kapcsolódik, az a baj, nem fog túl sok mindent érteni belőle, mert a Controlt még nem játszottam végig, a Quantum Breaker pedig abszolút nem játszottam, az teljesen kimaradt az életemből. Köszönöm szépen a jó kívánságokat, kedves srácok, de én szerintem akkor nem is szaporítom tovább a szót. Kezdjük el akkor az élőadás és az Alan Wakolat Remastered végigjátszását. Miről szól ez az Alan Wake című játék? Kérdezhetitek, mi a büdös fenéről szól ez a videójátszás? Nézzük csak. Az Alan Wake Remastered a 2010-ben megjelent Alan Wake című thriller-akciójáték felújított kiadása, amiben a kreatív nehézségekkel küzdő és kezdődő szabadságát élvező író Alan Wake kétségbeesett keresésbe kezd, eltűnt felesége után. Titokzatos eltűnését követően Alan egy horrortörténet oldalaira bukkan, amit állítólag ő írt, de nem emlékszik rá. Ahogy telik az idő és Alan egyre közelebb jut a rejtély megoldásához, az oldalakra vetett sorok életre kelnek. Kiskutya ne kakáljon! Igen. Úgy éreztem, hogy meg kell adni a módját, hogy azt az audiovizuális terrort átadjam a kedves nézőknek, amit a nagymama váratlanul jumpscare-szerűen a hátunkba zúdított. Ez is torka szakadtából kiordít az utcára, hogy nem kakálhat a kutya! Ne! Úgyhogy a kutyában már félig lóg ki a szar, tehát nem tudom megállítani a folyamatot sehogy se. Nem kukált a kutya! Reklámot kaptál? Helyes. Norbert, semmi baj. Előbb-utóbb vége lesz az reklámnak. Túlóráztál, de ó, Dani, sajnálom. Sajnálom. Akkor legközelebb Senshi kakáljon oda? Az igazság az, hogy ezt nem mertem még megpróbálni, de amúgy jó volt lett. Szia, Móni. Ez jó jumpscare. Kibaszott jumpscare, mama. Ott van egész nap jó időben az ablakában, és... őrítő. Jumpscare, mama. Na nézzük csak. Áttesszük a képernyőnket ide. Oda szabad kakálni. És egy picike felkészülés
periódus előzi meg azt, amíg ti a játékot látni fogjátok. Fú, nem tudom, Norbert, csak nem azért, mert nagymama van a címében. Ki hitte volna? Szóval, nem sokára látni fogjátok a játékot, csak egy-két finom hangolást el kell így gyorsan végeznem. Alan Wake újramesterítés. Na nézzük csak. Továbbá. Grafika. Yes. Teljes képernyő. Oké. Kiegyensúlyozott. Yes. Nem igazán jegyzi meg ez a kurva játék a beállításaimat, szóval minden egyes alkalommal újra be kell jönnöm a menübe, és mindent újra kell csinálnom. Some fucking remastered this is. Na! Akkor hát... Ha minden igaz, és én elveszem minden ezt a háttérképet, akkor óra nézze csak. Kurva jó. Messze lakik tőletek ez a hölgy? Mindegy. Nem lényeges. Oda nézzetek is, van hozzá magyarítás. Magyar felirattal fogjuk élvezni az videójátékot. Mi a baj, Norbert? Senshi, megszereztem a Separate Ways-t, MEV, a Shadows of the DLC-ket, jó, hogy nem baj, oké, akkor... Gratulálok, szép munka! Szép munka! Új játék, normál nehézség. Fuck yes, felülírás. Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations. They're antithetical to the poetry of fear. In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end. My name is Alan Wake. I'm a writer. I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards. So yes, it began with a dream. Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse. For some urgent reason, I couldn't remember. I'd been driving too fast down a coastal road to get there. Tekerjétek fel a hangerőt, ne engem kérdezzetek. Szevasztról. He was dead. I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again. Hát igen, Roderick, valamit valamiért. Vége az átvezető animációnak, akkor majd kicsit variálok a hangerővel. Suddenly, his body was gone. I was in shock from the crash. I could hardly stay on my feet. Na, most van rá lehetőségünk, nézzük csak. Jó. Oké. Nem kell megfordítani. Ué. Annyira vicces fejet csináltak ebben a remaster verzióban ellennek. Norbert, amúgy köszönöm szépen. Megvizsgál. The radiator had broken when I hit the hitchhiker. The car wasn't going anywhere. Szevasz, tanár úr, hello! És az autón csomagtartójából Alan Wake könyvek sodródtak ki a földre. Na, mielőtt még tovább variálnék a hangerővel, menjünk egy picit tovább ezen a bevezető részen.
de fut ez az Alan. Wow. Megértem, Bence, nagyon jó. Szerinted javult a hangod, Erik? Jaj, de jó, örülök neki. A híd ki? Picsa. Termoszos kávé felvétele. Ez az. Felvett begyűjthető termosz 1/100. Rain Cove Point Lighthouse Hiking Trail. Wow. Gárista, köszönöm, hogy egy Senshi tagságot ajándékoztál egy új kedves embernek. Megint itt a könyvünk borítója. Alan Wake The Sudden Stop. Oh? Bishop the Wolf Kedzenbolet. Ott a csávó, akit elütöttünk. Oh! You don't even recognize me, do you, Ryder? You think you're God? You think you could just make up stuff? Play with people's lives and kill them when you think that? You're in this story now, and I'll make you suffer. Jaj, jaj. It would be a single readable sentence in your books if it wasn't for your editor. You'll never publish another one of your shitty stories, 'cause I'm gonna kill you. It's not like your story's already good. Not like they have any artistic merit. No. You're a lousy writer. Cheap thrills and pretentious shit. That's all you're good for. Just look at me. Look at your work. Szevasz, Norbert. Oda nézzetek, ott van mellettünk. Missing Alan Wake, Big Daddy kép. És kíváncsi vagyok, hogy ezt a QR kódot le tudnám beolvasni, és lenne valami értelme, de most nem ezzel akarok foglalkozni. Hihi, ugrás. You missed your deadline. Damn! Oh, fuck me. Woo! Szép volt. Próbáld újra. Került ki a támadást. Kitéréshez Shift. Woo! Szép munka. I realized that the hitchhiker was a character from the story I'd been working on. Ujjajjaj. Micsoda véletlen egybeesés. How does it feel to die by the hands of your own creation? Na Ezio, én is kíváncsi leszek arra, hogy Alan Wake kinyúl. Ellen kinyúl-e a képernyőből és megragad a téged? Ezek a részek azért kurva hangosak lesznek. Hello! Szegény gyorsan ki lett írva a sztoriból. Ajajaj. Milyen sok televízióban ebben a háztartásban.
Follow the light. Tom a költő? Kövesd a fényt. You are hurt. You should go into the light. You are only safe there. Szerbusz, Vivike a Winchester. Maradj a biztonságos menedékben, még teljesen fel nem töltik az életerőt. Oké! It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports I've been. Do you understand? No. Follow my light. Yeah. Szia, Iza! Szia, Beatrix! Igen, Ellen Wakolat újra mesterített kiadás. Jaj, ez a sötétség. Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again. Here, take the light. Turn your flashlight toward him and burn the darkness away. Rendben. You did it. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him. He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy. Here, take the gun. Now you'll die. Annyira tetszik ebben a játékban, hogy a lámpáknak a fénye konkrétan a célkeresztben tudunk célozni. Hello, Vocaloid, hello! De szerencsére már nem vagyunk messze a világító toronytól. Hello Zoltán, hello Saber, szia Ingrid! Hová esett az emberünk? Oh! Miért pördült? Hát Gergely, sajnálom, a szar lehet. Wow. Többen vannak. Hello! Hát Maxine, ezt nem ígérem, de igyekszem majd. Nem ígérem, hogy az összes lapot meg fogjuk találni. A kéziratból. Ez így vicces játék lesz? Ha Iza itt van, akkor a játék mindig vicces. Oké. Van jelzőpisztolyunk, de maradjunk a revolvernél. Igen? Ezt kapjátok ki! BAM! Örülök, Roderick, hogy leírtad, ügyes vagy. Te leírtad, én kimondtam. He. És mi lenne, ha nem halnék meg? Nem látom, hová lett. Szóval menjünk inkább csak tovább. Imádom, hogy a shift gomb a kitérés, meg a futás gombja egyszerre. Így akárhányszor elkezdek futni, ellen csinál egy ilyen gyors, ügyetlen kitérést, amikor harci szituációban van, és utána kezd el futni. És leesett cigányúr, igen. Szevasz Tamás, beteg vagyok, de meg vagyok, köszönöm. Te hogy vagy? Szép fasza.
Jaj. Itt a világító torony. Woo! Köszönöm Tamás, neked is jobbulást. Első kézből? Az szuper. Arra én is kíváncsi vagyok Star Saber, mert nem ígérek semmit. Shh, baby, just another nightmare. Everything's fine. You dozed off. Right. Anything more than dozed off would be news for everyone. Cheer up, handsome. Nyugalom, szép fiú, megjöttünk. Én vagyok a feleséged. Örülök, hogy tetszett a Separate Ways. És köszönöm szépen. Egyébként köszönöm szépen a jogkívánságot. Egészségedre, András. Hahi, Beatrice, köszönöm szépen a kedvességed és a támogatásodat. És ja, mindenkinek jobbulást, aki beteg, ahogy Móni mondja. Megérkeztünk Bright Fallsba, fényes lepottyanásokba. Ellenőrző pont elérve. Ó, de jó. Brrr. Let's act like we're on vacation. Go stand next to that old gentleman there. I want a shot of you with the town in the background. Nem. Sure. I'll even give you a title for the shot. A city boy, moments before he got eaten by a bear. Nem megyek oda. Damn yuppies. Szevasz, cigiző mufurc ember. Köszönöm szépen, Jimbo. Barátom, mi történik a szemüvegével? Yeah, I'm Alan Wake. I won't pretend I don't recognize a famous writer such as yourself, Mr. Wake. A pleasure. I'm an avid reader myself. I hope this isn't too presumptuous of me, but I'm the night host at the local radio station. Any chance I could get an interview? Köszönöm szépen, Max. Mr. Maine, I'm on vacation. In fact, I'd appreciate it if we could keep my being here just between the two of us. I'm sure you understand. Fair enough. You can trust me to be discreet. Not a hard man to track down if you change your mind, though. I hope you two have a lovely holiday. Na, megértek ideálni az öreg ember mellé. Na, Alice, geci jó képek lettek? I got a couple of really good ones. And I see you made a friend. That's cute. Na, kirottye. Telefon? Pak! Hogy előcsapta. Barry, yeah, we just got here. Are the locals giving you trouble? Just say the word and I'll hop on a plane and come make sure that you're left alone, Al. No, Barry, we're fine. Barry? I want to make sure you've been relaxed and charged. So, how is the place? Has it gotten your creative juices flowing? Barry, we're just settling in. Okay, Al. I'll call back later to make sure you're doing okay. And you call me if there's a problem, okay? Okay. Just looking out for you, buddy. Talk to you later. I love you too. Whee! Alice, te ezt nem hallottad, ugye? Barry is Barry. I can always turn off the phone. What did I tell you? Barry is Barry. Text message from Barry. He says hi to you too. Alice annyira nem örül annak, hogy a menedzserünk folyton baszogat minket. Vissza a kocsiba, jaj, te jó. Ez itt a kocsink, ugye, mert ez jó nagy. Jej. We need to stop at the local diner to get the cabin key from the landlord, a Mr. Carl Stuckey. He's waiting for us. Nem ígérem, Gergely. I'll go fill her up while you get the key. I'll pick you up Amerikás there in DLC. 15 minutes. Sure. Alan,
Thank you for coming here with me. I love you too. Go on. I'll promise to behave. I'd forgotten there were still places like this. Towns where everybody knew everybody. Welcome to the Oh Dear Diner. Hi, I was... Oh what can you dear. help me? Buzz I'm back. looking for- Oh dear. Oh God, I am your biggest fan. I know people say that all the time, but I really am. I'm glad to hear that. Rose. Rose, I'm looking for Mr. Stuckey. Carl Stuckey? Carl? Carl! Mr. Wake. He must have gone to visit the restroom. He'll be back in a moment. I can't believe it. I've got all your books. I got the cutout from the bookstore when they took it out of the window. Bejöttünk a And you keep it here. karton reklámunk mellett, és ebből felismert minket a rajongó kisasszony. Hello. Csöttem egy finom fekete kávé. Just don't blame me when you fall in love, cause it'll break your heart when you have to leave. Rusty here Igen. is no longer human. Nothing but black coffee under a thin layer of skin. Csak nem egy Twin Yeah, Peaks that utalás. makes two of us. Körbenézek. Elvileg az emberünk, akivel kéne találkoznunk, I can't believe it. az éppen I'm having a kakál. conversation with Alan Wake. Tőle kéne megkapnunk az itt tartózkodásunkhoz szükséges házikónak a kulcsát, meg a Are you on címet. your own, or is your wife Jaj, de kár, nem tudunk I'll show átmenni you town itt. if you want. I get off work at 6. Thanks, Rose. We'll be sure to keep that in mind. Igen, Rose, itt van a feleségem is velem a városban. Megvizsgál. Right. So much for a quiet vacation. American Nightmare. Az American Nightmare-t én annyira nem csíptem, mikor eleinte megjelent, az igazság. Az alapjáték kiegészítőit szerettem, az American Nightmare az nálam kimaradt. Do me a favor, Sonny. I could really use a tune right now. Yes! Coconut, number 6 in the jukebox. I'd do it myself, but both of my legs have gone to sleep. Bad circulation. Yeah. Are you serious? Coconut again? You disgust me. Call yourself a rocker. Unbelievable. Ha! Muszáj beraknom, uraim. Ezzel vár rám egy YouTube copyright strike. Just because we're brothers, don't think I won't murder you in your sleep. It Coconut. does, get stuck. Yeah, you need to give it a good solid whack. Sikás katona, köszönöm szépen a kedvességed és a támogatásodat, és jó szórakozást a billiárdhoz. Tanár úr, köszönöm szépen, hogy te is csatlakoztál a csatornatagságomhoz. Köszönöm szépen, és használd egészséggel a Senshi módokat többek között. Na. BAM! Agresszió. Now that's what I'm talking about. Oh fuck yes! Coconut! What? This is Rem. I've died and gone to hell. Coconut, coconut, gyorsan, ha belebeszélek, akkor a YouTube nem fogja felismerni. Coconut, hello, oké. Mi újság, barátom, mi a bajod? Sötét van? Megértem, elég kellemetlenül néz ki. Go in there, young man. You can hurt yourself in the dark. Igen. I think I can handle it, ma'am. I didn't want to wait. I wanted to find You don't Stuckey, wanna die, to get the do key you? and get out as soon as possible. The waitress was giving me a headache. Overacre fans always did. Ajaj. Ez tényleg nagyon ijesztő ide bejönni. Stuckey úr? Are you stuck in there? Hello? Hello? Mr. Stuckey? Are you stuck in there, Mr. Stuckey? Is the shitty Stuckey? Carl couldn't make it. Unfortunately, he was taken ill. Oh. But Hello, I have Bernard. received Hello. written instructions on how to get to the lake. Okay. I wish you a good stay in my cabin. I'll come by later to check how you've settled in. And to meet your wife. Huh. I insist. Thanks. Huh. Ijesztő, öreg asszony a sötétből. Cauldron Lake is a special place. Very inspiring. Cauldron Lake. Ott fogunk lakni egy kabinban. You got Cabin. lucky this time, young man.
You can hurt yourself in the dark. Igen. This really ought to be fixed, and then I must remind Sarah to change the lights at the station. It's been too long already. Igen, jó, ez szörnyű. Oké, a jogvédelemmel gyorsan elmegyek. La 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 la. No, ne tessék engem megállítani. La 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 la. Oké. Local musicians. Igen? Waiting for Dr. Hartman to come Igen, pick them igen. up. They wandered off from his clinic at the Cauldron Lake Lodge. Ó, egy klinika. No csak. Szerencsére megjött a feleségem. Viszlát! Bye, Mr. Wake. Hello, József, hello. Mission accomplished. The key and the directions. My hero. I got some flashlights, just in case. De szuper. Kijött ki a kakáldából. Szegény rendesen belefáradt abba a mosdózásba. Can you believe this place? This would make a wonderful setting for a book. We're supposed to be on vacation, Alice. I'll figure it out when we get back home. Okay? Okay. We can talk about this later. Bad man here on KBFF. I didn't want to talk about it. I wanted to bury my head in sand. Here's another one of my favorites to go with it. Once upon a time, I was a successful writer, but that was a long time ago. I hadn't been able to write a word in 2 years. Not since my last book. 2 éve nem tudott már egy... Nem tudott könyvet írni, drága Alan Wake. Ez hülyén jött ki. Van ez így? Van ez így. Itt a forgalom. Writer's block. Az író kockája. Wow. It's gorgeous, Alan. It's something, all right. Diver's Eye. Don't worry, honey. I'll get you inside safe and sound before it gets dark. And I've got the flashlight. I know. I'm okay. Alice had a phobia. The fear of darkness. I wanted to make sure we were inside with the lights on before sunset. Oh. Szegény feleségünk fél a sötéttől. Elindulok a másik irányba. Ó! Van itt egy kút. Menj a faházhoz. Rendben. Megyek a faházhoz. Elkergetem az összes madarat útközben. Hash. Hash, hash. Bird leg cabin. Madár lábikója faház. Azért... rettentő dögös az a hely. Hopp, mit lehet itt megvizsgálni? What's this? The island had once been the site for a love story. Maybe it would be that again. Okay. An Hello. old generator had been connected to the power cable. Szuper. Az öreg generátort még egyelőre nem piszkáljuk meg. Szarkaláb kabin. Hopp, Alice oda teleportálta. Az erkélyre. Ups. Ellen, könyörgöm. It's dark in there. We need lights. Can you figure out how to get the power on, honey? Igen. Igen, mindent meg fogok oldani, ne aggódj, semmi baj. Ez az ajtó nyitva van. What's this? Uh-oh. Now let's go to the phones, caller. You're on KBFFM. Hi, Pat. It's Rose. Why, hello, Rose. What's on your mind? I know who that famous artist was. It was Alan Wake. No. My favorite writer. Well, Rose, I just saw him at the diner. Oh, I am so excited. Rose doxolt minket. I'm sure he's glad to be here too. Well, folks, I guess the secret
secrets out. This is Pat Main on KBFFM. And now some music. Great. So much for keeping a low profile. Igen. A csodába. Rose elkotnyeleskedte, hogy itt vagyunk. Oh. The water was clear but dark. It looked very deep. Tiszta, de sötét. És nagyon mély. Bam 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 bam, zene nem hallod meg a... YouTube nem hallod meg ezt a zenét. Bam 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 bam. Hadd menjek be gyorsan. Halló? Van itt valaki ide ezzel a kávétermosszal? Tüdüdüp. Tüdüdüp. Imádom ezeket a régi Max Payne-es ajtózárva nem lehet kinyitni hangokat. Nocsak. Nocsak ellen már a kompon nem érezte magát jól valami miatt, szóval... Ebben a szobában valami nem stimmel, és van itt egy fotó is. Big Daddy? Van ott egy búvára. A képen gondolom merülni készül a múlon. Mami kell. 1970. július. Wow. Wow, oké. Hát akkor ezen kívül egyelőre nincs túl sok minden itt. Menjünk és kapcsoljuk be azt a generátort, hogy legyen világítás a házban. Oké, Alice, abba hagytam a nézelődést. Megyek bekapcsolni a generátort. Nem zeneszerző, de kompon állt. Ó, gecim. Szóval, indítás. Bam-bam-bam, bam-bam-bam-bam. Úristen, Epic Games achievement, de kurva jó. Let there be light. Felfrissülsz? I'll look around a bit. Sure thing. Have fun. Van egy alaksori része is a háznak. It was a beautiful place. I told myself I could rest here, sleep here, and forget about my work. I thought we could be happy here. Alice had told me about Cauldron Lake Lodge. The old building used to be a hotel, but these days it was no longer open to the public. Oh. Bálint, köszönöm szépen a kedvességet és a támogatásodat. Ellen még 1000 éve nem láttam már, igen. Hogy rázkodik össze-vissza ez a generátor? Balint Diran Super Chitelt FT 2000, Jokis Alan Wake 1000 Evenem Latin Jokis Alan Wake. Maga lenne Jokis Alan Wake. Bam! Jokis Alan Wake. Alice? Honey? Alice? Alice? Bum! Megfejelve. Alice? Drága életem értelme, Alice? Itt vagy valahol? Alan, I'm upstairs. I have a surprise for you. Ajajajajaj! Szerbusz, Razor! Alice-nek van idefönt egy meglepetése számunkra? Well, hello there. I'm not the surprise. Oh. It's in the study. Go take a look. Okay. Hát jó. Egy írógép. Surprise! Alice? What is this? Hello, Leslie. I have a small confession to make. I thought maybe you could write here that a change of scenery would get you past... Damn it, Alice. Everyone keeps... Hey, just hear me out. There's a local doctor, Dr. Hartman. I read a book of his. He has a private clinic here. He specializes in helping artists. Maybe... So now you want to get me committed? No, it's not like that. That's not... Opa. Alan? Alan?
Don't, just don't. I don't want to hear it. God damn it, Alice. Ajjajjaj. Nézd, köszönöm szépen a kedvességed és a támogatásodat. I needed some time alone to think things through. Damn it. Alice? Alice? Alice! The cabin had gone dark. All the lights were out. Ui, ui. Alice, I'm coming. It's all right. I'm coming. No! What the hell? Help me! Megyek, megyek. Alice? Alice? Imákszok, köszönöm szépen, hogy csatlakoztál te is. Szerbusz, köszönöm szépen a támogatásodat. Ó. No. Timex or Kedzembolet. Wake up. Alice? Waking up in the crashed car felt like I had woken from one nightmare and entered another. I couldn't remember how I got there. All I knew was that something terrible had happened to Alice. The phone was dead. I'd have to find help on foot. Hogy kerültünk ide? Ajajaj, megvizsgál? Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Dr. Emil Hartman. Seeing the book brought back my fight with Alice. I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover either. Azt hiszem, ezzel a csávóval akarta, hogy beszéljünk. Alice, mert ha jól tudom, ő praktizál itt ebben a Lakeview Hotelben, azt hiszem, bár ez Silently 2-es cím név, tudom, de van itt egy hotel, ami régebben hotel volt, csak ma már zárva van, és sokkal inkább egy klinikaként működik. Aztán drága feleségünk el akart minket oda vinni, hogy hát, ha jobban leszünk. It looked like a long hike through the forest to get there. Long hike through the forest. Igen, és természetesen a telefonunk nem működik, szóval valahogy valamilyen emberi kontaktust kell találnunk, és segítséget kérjünk. Úgyhogy közben van egy bazi nagy seb a fejünkön. Látod, Jimbo, a kocsi már nem lógott a fenébe. Most már lejött a helyéről. Nincs nálam semmi amúgy, se lámpa, se semmi. Ó! Ismerős fény. Hello! Hello? Is someone there? Szerbusz, Divi. The loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure. That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started. I was named the author. I hadn't written it. I couldn't remember writing it. In the scene on the page, the hero was attacked by an axe murderer in the woods at night. Deadly Premonition. Kézirat fedőlapja. Departure by Alan Wake. Eltérés. Írta Alan Wake. Wake-et megtámadja az árnyékos gyilkos. The man turned to face me. His face was covered in shadows. It was hard to make him out in the darkness of the forest that surrounded us, but the axe he lifted was plain to see. It glistened with the blood of his victim. He grinned madly. The shadows were alive, distorting his features. It was a scene from a nightmare, but I was awake.
A férfi felém fordult, az arcára árnyék vetődött. Nehéz volt kivenni az erdő sötétjében, ami körülvett minket, de a felemelkedő fejsze jól látható volt. Ragyogott áldozatai vérében. A férfi őrülten vigyorgott, az árnyak életre keltek, eltorzítva az ábrázatát. A rémálomba illő jelenet volt, de ébren voltam. Egy pillantás, mi is itt a... Ezt az oldalt rémálom nehézségen találod meg, szóval az összes oldalt meg sem tudjuk találni normál nehézségi szinten. Fasz. Anybody there? Please, I've been in an accident. Új. Valaki volt itt előttünk az imént. The lights up ahead were a good sign. Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone. Igen. Talán találunk ott segítséget. Talán. Figyelem. Employees must wear protective helmets at all times. Különben a fa. Wow, milyen ugrás volt ez. Wow, Ellen. Szeretnék erre a fára feljönni, de... Itt esetleg valami felszedhető érdekesség? Zero damage. Nem, úgy látom, nincs. Anybody there? Please, I've been in an accident. Igen, biztos vagyok benne, hogy lesz itt valaki. Ho-ho. Hey, you! There's been an accident. I need help. Listen, I need to... Premium cabins for rent in... No csak. Carl Stucky. Pleased to meet you. Non-refundable reservation deposit required. Fair and square. Jújúj. Fair and square. Valakit itt megöltek. Oh. Azt hiszem, veszélyben vagyunk. Jej, találtam egy kéziratot. Wake fénnyel harcol a megszállott ellen. It was impossible to focus on it, as if it stood in a blind spot caused by a brain tumor and eye disease. It was bleeding shadows like ink underwater, like a cloud of blood from a shark bite. I was terrified. I squeezed the flashlight like my life depended on it, willing it to stop coming any closer. Suddenly something gave, and the light seemed to shine brighter. A megszállott előttem állt. Képtelenség volt teljesen kivenni az alakját, mintha agydaganat vagy szembetegség miatt vakfoltban állna. Egy folyós árnyék volt, mint tinta a vízben, mint egy cápa harapásos vérfelhő. Szörnyű volt, úgy szorongattam a zseblámpát, mintha az életem függene tőle, mintha az megállítaná, hogy közelebb jöjjön. Hirtelen történt valami, és a fény erősebbnek tűnt. Semmi baj, Acolyte, kitartást kívánok neked! Wow! Wow! Ez a Carl Stucky, ez nagyon... Nagyon jól edzett formájában van.
had to figure a way out of this. Any second now and Stucky would be knocking on the door with his axe like Nicholson in The Shining. Igen. Fasza. Fegyverek és eldobható tárgyak váltásához. Egyes elemek. I wasn't about to open the door as long as I was lying. Here's Johnny. Bright Falls milyen nagy hely. Telefon használata? Yes. Yes. Bright Falls Sheriff Station. Hello? Oh. Picsába. Ó. Ó, kifelé innen. Kifelé. Az a munkagép levitte magával az egész házikót, ez kellemetlen. Hello! Na, ide kell felfigyelni, videójáték. Nem lett meg az első visszavonulás, így van. Ó, automata hajtó, de király. Aha. Outside a shooting range, and now I just killed someone or something. There were no bodies. They just disappeared. If I was dreaming, it felt real enough to make me sick. Kellemetlen, de szerencsére túléltük az első találkozásunkat velük. Néha a játékvilágában találunk ilyen fényre érzékeny festékeket, amik ellátmányos jópofa helyekhez vezetnek majd el minket, ezeket érdemes követni. Ó, kérünk már, nem tudjuk átugrani ezt a lakfalécet. Hello. Sárga útmutató bezonyám, már itt is olyan menő volt a sárga festékes útmutató. Jelzőpisztoly, ez az. Yes! Yes! Én annyira szeretem az ilyen környezeteket, amik ilyen hegyvidéki kisvárosokban játszódnak. A Deadly Premonition is azért tetszett nekem ennyire. Plusz, ha jól tudom, ezeket a dobozokat össze lehet zúzni. Valahogy. Esetleg... mondjuk több töltényt nem akarok rá lövöldözni. Lehet rosszul emlékszem rá. Rúg! Oké. Zsírosabb megbocsájtás. Jól emlékszem, akkor eredetileg az Alan Wake, tehát ez a játék is egy hasonló olyan nyílt világú játéknak indult, mint mondjuk a Deadly Premonition is. És nappal tudtunk volna küldetéseket, melléküldetéseket teljesíteni, meg a sztorival haladni, és minden éjszaka vissza kellett volna mennünk a világító toronyhoz, ami a játék intrójában is volt, mert éjszaka elárasztották volna a játszható területet, ezek a megszállottak is, csak a világító toronynál lehet biztonságban maradni. De aztán végül a fejlesztők azt hiszem nem igazán tudták megoldani azt a komplex feladatot, hogy Bright Falls-ban, egy nagy nyílt világú terepnek csinálják meg, és inkább ez a story-orientált játék mellett döntöttek végül, ami aztán végül lett maga az Alan Wake című játék. Zsírvernot. Olajroderik. Bam, bam, bam! Sárga festék, akkor megnyugodtam. Ha sárga festéket látok, azt mind szét lehet cseszni, tök jó.
Oh. Van valami érdekesség, egy kézirat oldal. Kéziratlap? Rose Wake-ről álmodozik. Rose knew she had been gushing, but right now she didn't care. As far as she was concerned, her brief meeting with Alan Wake was literally the high point of her life. She watched as he got in the car with his wife. She was pretty, confident, at ease with Wake. Not like Rose. They were perfect for each other. She'd have given anything to be called their friend. Júj. Rose tudta, hogy túlságosan érzelgős, de ebben a pillanatban ez a legkevésbé sem érdekelte. Amennyire ő látta, rövid találkozása Alan Wake-kel szó szerint életének csúcspontja volt. Nézte, ahogy az író beszállt az autójába a feleségéhez. Csinos nő volt, magabiztos, közvetlen Wake-kel. Rose teljes ellentéte. Tökéletesek voltak egymásnak. Rose bármit megadott volna, ha a barátaik közt tudhatta volna őket. Olaj-Ikea. Igen. Személygépjármű olaj-Ikea. Mi ez a textúra ott? Attól tartok, erre nem tudok menni. Júj, ez biztos fáj, ha megnyalom, szóval inkább ne tegyünk ilyet. Rebecca, köszönöm szépen a kedvességed és támogatásodat. 9 hónap, ez igen. Jaj. What the hell was that? Biztosan csak dolgokat látunk, mert így csúnyán bevertük a fejünket. Miért ugrik? Boing. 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 Ellen a vicces videójáték ugrások mestere. Boing. When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head. I realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water. Oké, akkor nem nézzünk a vízre. Egyszerűen csak átsétálunk. Van valami izgi. Termoszos kávé, ide veled. Oké. Nézzük csak. Van ott egy ládikó. Vagy nem. Viszont egy kézirat van rajta. Barry megérkezése. Barry Wheeler was bouncing off the walls. He jumped on a plane after his calls were ignored by both Al and Alice for several days. It could mean that they were both on a second honeymoon, but Barry didn't buy it. Al had been way too unstable for that, not sleeping, messed up. Barry had years of experience dealing with Alan Wake, and he couldn't ignore it. Something was wrong. Barry Wheelert majd szétvetette az izgatottság. Azonnal repülőre pattant, amikor hívását sem Al, sem Alice nem vette föl több napon keresztül. Ez jelenthette volna azt is, hogy a második nászútjukon vannak, de Barry ezt nem vette be. Al ehhez túlságosan labilis volt, kialvatlan, szétszórt. Barry több éven keresztül dolgozott együtt Alan Wake-kel, és nem tudta nem észrevenni, itt valami nagyon nem stimmel. Jó, erre nem megyünk tovább. Igen, Roderick, én úgy örültem, hogy a Forgive Me Father-be is belerakták ezt a felhúzható lámpácskát. Stucky was still out there, in the dark, stalking me. Stucky was still stuck in me. On me. In the dark.
Ó, revolverlőszer, lítium elemek, de király. De elemeket azért kell felvennünk, mert ha így összpontosítunk a zseblámpánkkal célra tartva, akkor az meríti az elemet. És ha abba hagyjuk, akkor az elem egy picit lassan újra töltődik, milyen király, kár, hogy a valóságban nem ilyen. De hogyha lemerül, akkor ki kell cserélni az elemet benne. Hello! Wow! Azt a mindenit. Nem talál el a fejszéjével, no. Na András, ennek örülök, hogy tetszett. You forgive me, father. Caution, proceed at your own risk. Lodging area ahead. Ott tényleg nem tudom, mennyire érdekes információ ez számotokra, de úgy, hogy a Forgive Me Father 2-nek a demója most kikerül Steamre, elvileg konzolokra is megjelent a játék teljes első része digitális formában, tehát PlayStation, Xboxon, meg Nintendo Switchen most már meg tudjátok venni a játékot, már nem csak PC-re létezik a játék. Which is cool. Is lesz valami felvehető holmi a festék alapján. De lehet, hogy nem erre. Szevasz! Szevasz! Szevasz, de oksó! Hello! Mászás. The OK Show. Mikor nyíl erre mutat, szóval... Aha, további festék is van, szóval erre kell jönnünk a kis rejtett holmiért. Ó, sütő. Ó, kinyit. Ez az. Érdemes erre felmenni? Szerintem nem. De már jól vagy, és a kutya is majdnem szobatiszta. Királyság. Olyan, mintha valaki folyton lélegezne a fülembe, és kicsit furán érzem magam tőle. The staircase was broken. I had to make my way up some other way. Yikes. Több revolvertölt így nem tudok felvenni, gondolom elemet sem. There was no power. There was bound to be a generator somewhere at the logging site. Oh, okay. Oh, kávé! Boing! Give me all your termoszos kávé right now. You bitch. Kerestünk elég generátort, amivel erre tudjuk állítani a helynek az áramellátását. Picsába itt nem férünk át. Muszáj vagyok visszamenni. És ott is van, jaj de jó. Jaj ne! Wow. De meg akart engem valaki dobni azzal a késsel. Gyorsan, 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 gyorsan! Jej! Én gyorsan kell cserélni ezeket az elemeket.
Biltmore Logging Corporation. Lodging Corporation. Szerbusz, ezán. Ó, kéziratlap. Véket megtámadják a madarak. I heard them before I saw them, swooping down from the sky and screeching as they came. I spun around just as the cloud was upon me. For an instant, I stared into 100 dead eyes, black pearls glittering in the darkness. I raised the flashlight and the swarm exploded like fireworks. Feathers burned, turned into ash. I couldn't hear my scream above theirs. Előbb hallottam, mint láttam őket, ahogy az égből támadtak és sűvítve közeledtek. Megpördültem, ahogy a rám telepedő felhő is. Hirtelen több 100 halott szembe bámultam, ragyogó fekete gyöngyökbe a sötétségben. Felemeltem a zseblámpám, és a raj felrobbant, mint egy tűzijáték. A tollak égtek és hamuvá váltak. Nem hallottam a sikulyom az övéktől. Yikes. Ez elég ijesztőnek hangzik. Sörétes Puskin. De király. Indítás. Ó, de király. Érd el a fenti ösvényt. Igenis. Ezen határozottan új. Ez a felújított játék határozottan új. Ez az. Ez az, de megoldottuk ezt a puzzle-t. Ez olyan Alan Wakolat. Hihi. Jajjajjajjajjaj. Ez az. Ez az. Wow. Megérkeztünk. Lemaradt élakás revolver töltén, meg egy adag lámpa. Elem is, na se baj. Semmi baj. De király. Itt amúgy is fogunk még holmikat találni szerintem. Sörétes puska töltény, igen. Bekapcsol rádió. I was just outside for a breath of fresh air and what a night. I know most of you are probably in your beds by now, but if you're still up and around, take a moment. Step outside for a spell and breathe in deep. The weather is absolutely still. The sky is crystal clear. It's like the forest is quietly breathing along with you. As you listeners know, I'm a night owl, and it's on nights like this I wish I wasn't cooped up in the studio. Makes an old man like me wish I could just roam wild. But here I am, and who'd keep you company all night long if I weren't? It looks like I'm not the only one staying up late. Caller, you're on the air. Hey, Pat, it's Maurice Horton. Hello, Maurice. What are you up to? Well, I was just taking Toby on his walkies. Oh, isn't it beautiful out there? Sure, but Pat, the reason I called is that Toby heard something rustling in the undergrowth and took off after it, and I couldn't find it. Probably a rabbit. Sure. Toby loves rabbits. Well, sure. Anyway, I figured that, you know, if anyone runs into Toby, they could grab him. My number's on his collar. And Toby's a friendly dog? Toby loves people. Usually he comes back, but we were pretty far from home, and it sounds like he went pretty wild there. Great dog, but he's just too dumb for his own good. Well, Maurice, it's out there now. Hope Toby comes home soon. Yeah, thanks, Pat. You have a good night now. Suf! Szegény kutyus, remélem rendben van. Ó, oda nézzetek. Itt is lesz holmi számunkra abban a sufniban. Nézzétek meg ezt a Roderikát, hogy nem bír magával. Osztja itt a szeretetet. Mert a radarikájára kerültek ezek az emberek, akik kedvesek és akiket szeret.
Nocsak! Újabb kézirat. Wake megtalálja a lapokat. At first I kept finding the pages as if by accident. The book I couldn't remember was either a terrible and true prophecy or an act of creation that had rewritten the world. I began to hunt the pages feverishly, for they held the answer to the mystery. With it I could save myself. With it I could save Alice. Először úgy tűnt, mintha véletlenül találtam volna az oldalakra. A könyv, amire nem emlékeztem, vagy egy szörnyű és igaz jóslat volt, vagy egy lény tette, hogy átformálja a világot. Elkezdtem lázasan az oldalakra vadászni, hogy azokban választ találjak a rejtélyekre. Azzal megmenthettem magamat, azzal megmenthettem Alice-t. Wow. The gas station was closer now, its light welcoming in the darkness. Paul makes the best dogs in the state. Belly Burster is the best with no contest. Monster Dog is second best. The famous dog is third. Aha. Remekül hangzik. Megint jönnek. Ó. Hú, basz meg. Konkrétan a fülem mellett repült el. Yeah. Nini, egy papír. Hívj a benzinkúton. I stepped into the gas station's garage. It was dark and quiet. The place was a mess. It looked like someone trashed the place or that there'd been some kind of fight. Light spilled into the room through an open door at the back, and I made my way toward it. Without any warning, I was blinded by a bright light. An old portable TV on the shelf had come alive by itself. Impossibly, I could see myself on the screen, talking like a madman. Igen, Gergely, egyszer már játszottunk ezzel a játékkal. Beléptem a benzinkút garázsába. Sötét és csendes volt, kész kupleráj volt. Mintha valaki szeméttárolónak használta volna, vagy mintha verekedtek volna itt. Fény szűrődött ki a hátsó szoba ajtaján, és elindultam felé. Bármilyen előjel nélkül egy erős fény vakított el, egy régi kis tévé a polcon magától életre kelt. Képtelenség. Láttam magam a képernyőn, miközben őrültségeket beszélek. Ez határozottan képtelenségnek hangzik. Saját magát látja az ember egy kijelzőn, ahogy őrültségeket beszél. Ellen biztos egy youtuber. Meg vagytok Szabival, jaj, de jó. Még munkát keresel. Iza, remélem, hogy a legjobb munkát találod meg, amit csak szeretnél. Wow! Szabi meg ügyesen tanul, hát a zenefüleimnek. Tényleg, mi történt a kártyagyártással? Remek kérdés. Gondolom, Iza legyártott most már egy emberöltőre elegendő elég videókártyát, többet nem szeretne videókártyát szerelni. Itt repül az a madár, mint hogy egy drón lenne.
Elmondtál, hogy Szabihoz költözhess. Szuper! Szuper, bízom benne, hogy hamar találsz új munkát, ami sokkal jobb lesz, mint a kártyagyártás. Wake hazudik a sheriffnek. The cabin on Cauldron Lake? She asked. The sheriff looked at me suspiciously. The early morning light flooded through the office windows. I would probably never have gotten out of the woods alive without her help. But I couldn't tell her the truth of what I'd faced the previous night. She'd think I was lying or crazy. She'd lock me up, and she wouldn't help me find Alice. A Cauldron-tavi faház? Kérdezte a nő. A sheriff gyanakvóan nézett rám. A korra reggeli napfény szűrődött be az iroda ablakán. Valószínűleg sosem jutottam volna ki élve az erdőből, az ő segítsége nélkül, de nem mondhattam el neki az igazat, mivel is néztem szembe tegnap éjjel. Azt hinné, hazudok vagy megőrültem, bezáratna, és nem segítene megtalálni Alice-t. Izgalmas hangja van itt valaminek. Hello! Ott a televízió. Kérem az elemeket. Televíziót be tudjuk kapcsolni, hogyha nagyon szeretném. TV végű. It bestows immortality on those who advance it to elevate all of mankind. Newton, Einstein, Sagan, princes among men. But the price for such a legacy is steep indeed. In Night Springs. Night Springs. Episode, a quantum suicide. If our lives are already written, it would take a courageous man to change the script. Having called a press conference, Dr. Barclay Colvin is about to demonstrate that very courage. Szervusz, Dani! Jó éjszakát! Ladies and gentlemen of the press, I am Dr. Barclay Colvin, and I'm glad so many of you could join me here at the Moorcock Institute. Tonight, I'm going to give a practical demonstration of the many worlds interpretation. As you can see, this is a loaded 9mm pistol. It shall be part of a thought experiment. And now, a real experiment, known as a quantum suicide. Did he say suicide? Is that a real gun? He's kidding, right? Please, please, stay calm. There is no risk. Observe what occurs when I place the weapon against my own forehead. Now, you might think this round is merely a dud. Not so. Observe the flower pot. And yet, I myself cannot be harmed with this gun. With each pull of the trigger, two new realities branch off. One in which the weapon didn't fire, and one where it did. With my machine here, I have ensured that this reality is always the former. I have bestowed upon myself quantum immortality. Under no circumstances can this gun kill me. So wait. What you're saying is that every time you pull the trigger, in another reality, you die? Yes, of course, but that's completely trivial. There's an infinite number of things that could happen at any moment, and they always do happen somewhere. The point is, this one thing did not happen here. You're insane, Colvin. Insane? Insane? Hey, was this thing supposed to be plugged in? I stumbled on it. You fools! Gaze upon quantum immortality. Yikes. Poor Dr. Colvin, felled by his own hubris or the ignorance of the masses. Perhaps he should have left the crate unopened, the decaying atom unobserved. Curiosity often kills the cat. Night Springs.
Ennek lőttek. Colvin, Colvout. Ez nagyon jó. András, jobbulás neked mielőbb itt, hogyha nagy Isten rosszul érzed magad. Ezen látom nem figyeltél. Az a gép a doktor kísérlete szerint arra volt jó, hogy biztosítsa, hogy a sok-sok valóság közül mindig az legyen az, amiben ő benne van, amiben nem hal meg. Csak hát ki lett húzva az áramból, a konnektorból, és nem működött tovább. Quantum Break referencia. Quantum? Benne volt a nevében. Night Springs. Az veszélyesnek tűnik. Ez remekül hangzik. Nem, Max, ez már a vége a játéknak, nagyon hamar végigjátszottuk. Mindjárt vége. Már nincs sok hátra. No! Stucky! Megérkezett a mosdóból. Aha. Ezért nézett hátra ellen. Siss! Oh. Wow, Stucky! A kurva életbe. Tart az én macskát, Max? Igen, a macskák azok 0-24-es figyelmet igényelnek. Most már mindent értek. Hello! Fú, Gergely, ezt nem hittem volna, hogy hosszabb a játék, mint az ember gondolná. Ez ki hitte volna? Hú, Stucky úgy megy, wow, azt a mindenit! Ezt a csávót nem lehet leállítani. Bárcsak a fürdőszobába jött volna ki ilyen hamar, és akkor nem lennénk ebben a szituációban. Azt a mindenit, wow, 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 wow. Get fucked, Stucky! Sheesh. Stucky's body vanished, leaving behind only a lifetime of nightmares to come. Assuming I'd reached the lights at the gas station alive. De Max, mondom, itt a vége a játéknak. Kimegyek azon a kapun és jön a stáblista. Ne hidd el azt, amit Gergely mond. Csak okoskodik. Nice. Oké, bízom benne, hogy nem hagyok itt semmit, mert ugyanis tényleg itt van mindjárt vége a játéknak, és kész itt a vége. Oh.
bennikeskedni, hogy láttam itt egy oldalt, de aztán lehet, hogy csak rosszul láttam a dolgot. Ó, a parádi járműve. Igen, valószínűleg csak a lámpának a random oda csóváját láttam a futástól. Az a mínusz első fejezet. Jaj, ne! Akkor ez még a játék eleje előtti rész. Babam! De fel lehet ugrabugrálni? Hát csak körülményesen, de értelme nincs, oké. Hála Istennek. Aha, ott egy oldal. Megszállott Stucky. Na és ezzel meg lesz az összes első oldala. Mármint az összes oldal az első epizódból, ami a játék legvége. A többit csak a legnehezebb nehézségi szinten tudnám megszerezni. Megszerezni? Something, a feeling caught his attention. Stucky looked up and stared as his brain tried in vain to process the horror before him. He stumbled back, knocking over a can of oil. A black pool spread across the floor while he struggled for a brief moment, then let go as the unrelenting darkness engulfed him. Stucky a garázs padlójára köpött és megpróbálta lerázni a gondolataira telepedő pókhálót. Amióta a házaspár nem jelent meg, hogy átvegyék a kulcsokat, minden olyan zavaros volt. Valami, egy előérzet felkeltette a figyelmét. Stucky felnézett, és az agya hiába valóan próbálta feldolgozni a rettenetet, ami előtte állt. Meghátrált, felborítva egy olajos kannát, ahogy a fekete tócsa szétterjedt a padlón, még küzdött egy rövid pillanatig, majd elernyett, amint a sötétség kérlelhetetlenül magába nyelte. And that's how Stucky got stuck in the darkness. The Deer Fest had been 2 weeks away when we arrived. If the day count on the banner was right, I was missing a whole week between the night we got here and now. Az igen. Egy hét valahogy kiesett nekünk, ami annyira nem túl jó. Ó, kávé! Igen, ez egy Telltale Games-es epizódikus játék. Ojojoj. Szerintem nem akarok arra menni, vagy mégis? Úgy látom, nem tudnék ott tovább menni, szóval próbáljunk szerencsét. Mert van ott valami izgi. Ha csak meg fognak minket támadni, biztos vagyok benne. Ez csak egy pilot epizód, igen. Hello! Woo! Királyság. Wow. Ez nem volt szép dolog. Wow. Yay. Szóval menjünk be a benzinkútra. Mert itt az a cél, ugye? Igen. Nem tudom, miről beszélsz, Radarikea. Bűzöm nincs mi jár a fejedben. Ó, toalett. Stucky, itt vagy? Stucky? Egyikben sem Stucky. És a viccből arra megyek el. Továbbra sem be a benzinkútra. Vajon megint meg leszek támadva? Az is zsákutcának tűnik ott. Oh-oh. Oh-oh.
Ez nagyon stealthy-like volt. Szuper. Érdemes egyáltalán eljönni ide valamiért. Itt abban marad a támadás, hogyha ide visszajövök. Wow! Oké, örömmel jelentem, mert nem volt semmi értelme. Ó, lófasz. Ó, fasz! Au. Segítenek nekem megérteni, hogy Okami miről beszél? Nem tudom, hogy megint csak hangokat hall a fejében, vagy vicces próbál lenni, vagy mi történik. Ah, sís! Durva idekint az éjszaka. The garage was a mess. It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fight. Stucky. Oh. All right. I'll keep writing. Outside there's only darkness. Outside the cabin, outside the story, there's only darkness. I can feel her presence in the dark. Just now, I could smell her perfume in the room. I'll reach her. I'll fix it up. I'll bring her back. The story will come true. If I stop, she's lost. I don't believe this. It had been me on the TV, talking crazy. Was I losing my mind? Nem valószínű. Olvas. A 68. éves őszfesztivál szeptember 15-től 18-ig. Játékok és programok, tombala, horgászverseny, pite és meglepetés versenyek, élő zene. A gyerekeknek Nyúlfogú Charlie délután és Montgomery a Mistiki lenyűgöző fantazmagória este. Ne hagyja ki a legendás őszfesztivál parádét. Elkilépés. Elolvastam mindet. Bright Falls Hunting Club. Kurva jól néz ki ez a hely. Na, telefon használata, yay. Bright Falls Sheriff Station. Oh, thank God, Sheriff. Sheriff Sarah Breaker, you are... I'm Alan Wake, but listen. I was in a car crash. My wife, Alice, she's missing. Calm down, Mr. Wake. We were staying in a cabin on the island, on Cauldron Lake. There's no island on Cauldron Lake, not since the big eruption in the 70s. Micsoda? I can take you there, okay? You look like you've taken a pretty bad knock to the head. Are you okay? Listen. We'll figure this out. Please get in the car. We'll swing by the lake and then we'll go to the station, okay? Mr. Wake, have you seen Stucky, the guy who owns this place? I realized I couldn't tell her what had happened in the forest. She wouldn't have believed me. And then she wouldn't have helped me with Alice. Na hát, sziadalma.
Tudod, el lesz minden mesélve a történet során. Nem kell mindent azonnal az elején tudnod. Vége az első epizódnak. Previously on Alan Wake. I came to Bright Falls with my wife, Alice. Thank you for coming here with me. I thought maybe you could write here. I don't want to hear it. God damn it, Alice. Now, she's missing. Alice? Alice? I woke up behind the wheel of a crashed car. I'm missing a week. I was attacked by shadowy men straight from a nightmare. The sheriff took me to the lake Alice and I had stayed at. But the cabin had disappeared. Nem tudom, Vocaloid Lover. New York City, 3 évvel korábban. Három évvel korábban még borotválkoztunk. Honey, I'm home. Back here, sweetie. How was it? Worst weather I've ever seen. You should put some coffee on. It'll warm you up. Max Payne és zárt ajtóhangok. Mit hoztunk haza magunkkal? Mindenféle fajta kacatnak meg bevásárlásnak tűnik. Kapcsolt be a kávéfőzőt. Nem. Nem. Alice, te mit művelsz itt? Hey, handsome. This is gonna be a long night, but these shots are turning out great. I guess you're gonna need that Igen, coffee. Roderick. I'll go put it on. Igen, Roderick, nem tudom, hogy a remake-elt Alan Wake arcát szeretem-e jobban, vagy az első eredeti játéknak az Alan Wake arcát szeretem-e jobban. Ebben a remaster verzióban sok szögből annyira ilyen... Nem is tudom, baltával faragottnak tűnik az arca szegény szerencsétlennek. Számomra legalábbis. Megvizsgál. Alan Wake, nézzük csak. The Fall of Casey, The Things That I Want, Alex Casey, What I Can't Forget, Return to Sender. Aranypisztolydíj. Kéziratlap felvétele. A hirtelen megálló 1-es. Max Payne hangja. I'd lain here in the snow while the lurid chain of scenes that had led me here kept playing in my head. A rerun of my own private snuff movie. A memory of my corpse. Alone at my own wake. Thinking in metaphors again. The femme fatale was gone. Only a sour taste remained of the kiss that killed me. A Max Payne játékokból is akarok végigjátszást csinálni, de legalább az első kettőből azok is annyira jók. Igaz, amit a zuhanásról és a végén a hirtelen megállásról mondanak. Itt feküdtem a hóban, miközben a jelenet láncai lefoglaltak a fejemben. Az én saját véres pornófilmem, a holttestem egy emléke, egyedül a virrasztásomon, újra metaforákban gondolkodva. A végzett asszonyának vége, csak a csókkeserű íze maradt, mely megölt. Hirtelen megálló 2? This was a late goodbye. 13 years after I'd gotten my revenge, it had finally caught up with me. A late goodbye. It had been a long time to bear the pain. My blood painted the snow red. A gruesome slushy dissolved all the scattered painkillers and leisurely dripped down to the sewer, mingling with the bile of the city, becoming one with it. I can see them now. My wife and my baby. Honey, I'm home. Én is Beatrix, fú, nagyon jó volt. Az első játék még akkoriban, amikor olyan fiatal voltam és játszottam vele, az rendesen egy-két része traumát okozott nekem, ahogy a történések meg voltak benne mutatva. Kurva jó volt. Ez egy késői búcsú volt, 13 évvel azután, hogy bosszút álltam végül utolért. Már elég régóta viselem el a fájdalmat. A vérem pirosra festette a havat. Borzalmas jégkásává, feloldva a szétszórt fájdalomcsillapítókat, és lassan a csatornába folyva, ahol összekeveredik a város epéjével, egyé válva vele. Már látom őket. A feleségem, a fiam. Drágám, megjöttem.
Nem tudok róla a Wakolat, nézz utána az interneten, hogyha nem vagy benne biztos. Late Goodbye, az is egy milyen jó dal a második játék végére. Late Goodbye. Hopp, ide be tudunk menni. Ó, kakál! Yes? Semmi izgi? Semmi izgi. Oda van itt egy rádió a hálószobánkban. Please do not recycle? Okay. The continuing freezing rain and heavy snowfall have necessitated a winter storm warning in the entire tri-state area. People are advised to stay indoors as many roadways are already closed, and city officials are not expecting snow crews to keep up with the weather. We're now on the third day of the blizzard, and the weather is not expected to clear up anytime soon. Wow. Wow-wee. Okay. Attól tartok, hogy lassan nincs más választásom, mint tényleg bekapcsolni a kávéfőzőt. Hát Wakolat, az még nem is volt olyan régen. Ne fájjon még a fejed miatta. De igen, úgy örülök, hogy az Alan Wake 2 végre elkészül, végre jön folytatás egy ilyen régi játékhoz, ami üvöltött a folytatásért. Coffee's on. Great, thanks. I'll need it if I'm gonna finish this by tomorrow. Menj Alicehez. Megyek az feleségemhez. Hello feleség, megérkeztem. Hey, I just finished those cover mock-ups. They're on your desk. Tell me what you think. Rendben. No kidding. I didn't think you'd get them done this quickly. On occasion, I can perform all sorts of miracles, my dear. Oh, really? Well, you seemed to think so last night. Ha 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 ha. Nézd meg, az mint a példányok borítóját. Rendben. Megvizsgálás. Wow! Oh, sure, until Barry gets his hands on them. Which, by the way, will happen over my dead body. The last time was the last time. Oh, and speaking of Barry, he called. Sikít! Alan? Elment a lámpavilágítás. Please check the fuse box. Okay. I'm right here. I'm on it, honey. Please hurry. Honey, it's a power outage. I've got the flashlight. Okay, hi. Hello. Okay. I'm sorry. It just really spooked me. Servus, farkas. We'll just break out the candles. I know it's stupid, but it's just... Especially when I'm not prepared for it, you know? It gets to me. I love you. Tell me a story, writer. Okay. I used to have these nightmares when I was a kid. The dark really spooked me, too. When it got really bad, my mom gave me this old light switch. She called it the clicker. The clicker, huh? Nem a Last of Us-os. If I ever got scared of the dark, I could just flip the switch and a magic light would scare the monsters away. Oh, sure. Here it is. Alan. Maybe it'll help you too. Yeah, nice story, writer boy. You Hogy remegett a keze. No. Seriously. I love you, even if you are a liar. Thanks for this. Nekem adta, nekem. Hátra, neked is segíteni fog. És most... Igen, mindenkinek az arca nagyon meg van faragva ebben a... Ebben a remaster verzióban. Mr. Wake, how are you feeling? Like shit. I'm okay. My head's fine. I had to lie about my headache and memory loss. He'd send me to a hospital for tests. I couldn't leave without Alice. Very well. I don't think you have a concussion, but you've obviously been through quite a shock. You should take it easy for a couple of days. Thanks. Well then, Mr. Wake, we're done here. If the pain gets any worse or you experience any other symptoms, you should come see me. Okay. I'll let you get on with it then. Sarah, Sheriff Breaker, is waiting for you.
She's very good at her job. I'm sure she can locate your wife in no time. Doc Nelson was the image of a small town doctor. Sheriff Breaker had called him to the station to take a look at the cut in my head. Jaj, de jó. What's this? I'm sorry you had to cut your morning fishing short for this, Doc. Oh, she's a beauty, ain't she? Not the biggest I ever caught, if you can believe that coming from an old fisherman like me, but she's right up there. Now, she's a largemouth bass, which is what you're after if you prefer a lure. Now, if you want either trout or salmon, on the other hand, then it's fly fishing for you. You a fishing man, Mr. Wake? Oh, doesn't really matter, I suppose. But it can be very relaxing out there. You can't get me off the water this time of year. Closest thing to heaven. I'll take your word for it, Doc. Nice! Szép fogás. Remek halászat. Szép pösszsák, uram. Vasárnap fél hatkor kelni? Ne. Pokol nem, hell no. Részvétem, Jimbo? Hello? Ojajaj. Have you seen these men? Még a cica is eltűnt. Látta ezt az ember? 2007. június 20-án tűnt el, ismertetője csal a versenyeken. Itt van a hölgyemény az étteremből, aki nagyon-nagyon-nagyon megszállottan szereti mindenkinek mondani, hogy mindig legyenek kicserélve a villanykörték, meg az égőtestek mindenhol legyenek működőképesek, mert nagyon fontos. Csal a zsuzsa. Szevasz Norbert, lassan köszönj el akkor, szép lassan. Mr. Wake, the sheriff is waiting for you in her office down the corridor. Hello? That was Cynthia Weaver. I guess you can call her the town eccentric. She used to be the editor of the local newspaper, but she's focused on, other things these days. Again. Fit right in where I come from. As you can see, she's a little obsessed with maintaining the light bulbs of the whole town, refuses to step on shadows, things like that. Lehet nem véletlen. In her day, she wrote about all sorts of weird things in the paper. Bright Falls has a colorful history. Of course, what small town hasn't? Hogyha ő is olyan hülyeségeket él meg, mint amit mi éjszaka, akkor nem csodálom, hogy nem lép be a sötétbe, és nagyon fontos számára, hogy mindenhol ki legyenek cserélve a villanyégők. Oda nézzetek, milyen Bright Falls-i háttérképe van a sheriffes számítógépnek. Oké, már is megyek a Sarah nevű sheriffhez, de előbb még I'm gonna goof around. Celery area. Hello. Kéziratlap, meg kávé is. Alice lát egy árnyékot. Ó, jaj. Alice looked through the viewfinder, lining up the shot. Cauldron Lake was breathtaking. Something caught her eye. A figure standing in the shadows behind the cabin, like a thin woman in a black dress. She lowered the camera and looked again. Barry villanyos ötlete az annyira jó, igen. Bushes that looked vaguely human-shaped. She shook her head and laughed. Alice belenézett a messzelátóba, hogy beállítsa a nézetet. Cauldron Lake lélegzetelállító volt. Valamint megakadt a szeme. Egy álló alakot pillantott meg az árnyékban, a kunyhó mögött, ami egy vékony nőnek tűnt fekete ruhában. Lejjebb irányította a lencsét, és újra belenézett. Senki nem volt ott, csak egy nagyjából emberformájú bokorcsoport. Alice megrázta a fejét, és felnevetett. Igen, ezekben a jópofa videójátékokban ezek a Barry nevű karakterek annyira jópofák meg szerethetőek. Mi? Rendőrségi rádió? Igen, kocsi, na ez király. Wait. Yeah, this is Thornton. Look, we've located the parade float. It's here. That's some good news, right? Stucky was supposed to be driving it at the rehearsals today. Over. Oh, give me that. Mulligan here. Looks like someone really thrashed the garage. Over. Okay, roger that, guys. Keep looking for Stucky. Jane's out. Attól tartok, hogy szegény Stuckit nem fogják megtalálni. Sheriff Breaker is waiting for you down the corridor in her office. Oké. Sarah Baker, sheriff. Hello. Come in, Mr. Wake.
Your phone's on the desk. The battery was dead. It's charged now. Köszönöm szépen. Nem veszem fel a mobiltelefonomat. Inkább előbb körbenézek az irodában. Your phone, Mr. Wake? Nem. Amint látja, én egy különc író vagyok. Köszönöm. Have you started looking for my wife yet? My men are already on it. Now, can you tell me what happened? I'm not sure. I can't remember. We were arguing. I walked out of the cabin. The cabin on Cauldron Lake? How did you end up at Stucky's gas station? I wanted to tell her what had happened last night, but I couldn't. She'd locked me up. Excuse me. Oh. I need to take this. Hello? Alan, please help me. Alice? Stop talking to the law. You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife. Who is this? Go to the back lot. There's a hole in the fence on the left. Look inside the junker. I left a little something there to convince you we're all on the same page here. After you ditch the cops, you're gonna meet me in Elderwood National Park. There's a spot called Lover's Peak. Oh yes, Sheriff. Don't do nothing stupid, pal. We're watching you. I need some fresh air. Can I go out? In the back, maybe? Of course, Mr. Wake. I understand. You can get there through the cells. Deputy Grant can show you the way. I'm sorry. All of this, it's just a lot to take in. Take your time, Mr. Wake. I understand. Take your time, Can Mr. I ask Wake. you what the call was about, I Mr. understand. Wake? It's personal. Well, we are looking for your wife, and I'm going to need your cooperation if I'm going to help you. I need a moment, after I get some fresh air. Okay. You can find me here. We'll talk when you feel up to it. Nagyon jó NPC beszélgetés. Mr. Wake, can I help you with anything? Tessék engem kiengedni a hátsó udvarra. The sheriff said I could go out back. Of course, Mr. Wake. You can get there through the cell corridor. Just don't mind Walter in there. He's one of our regulars. I thought he quit drinking for good. Oh, no such luck. He went on a bender and beat Danny pretty badly. He started shouting like that the moment he woke up. No csak. You can get to the back lot through that door and down the corridor, Mr. Wake. Kérem, Mr. Wake, ne álljon itt mögöttem. Szeretnék dolgozni, Mr. Wake. Ó, most már ki van nyitva az ajtó. Hey, can you turn the lights on? The deputies, they don't understand. They won't listen to me. I need it to be bright in here. Be lehet a szerencsétlennek kapcsolni a lámpát. Thank you, man, thank you. Hey, you're all right. You're a good guy. Don't let anybody tell you different. You know, I shouldn't even be in here. The cops, they got it all wrong. See, sure, I beat him up, but I wasn't drunk. I mean, I wasn't drunk at the time. I only got drunk afterward. Okay, listen. You gotta listen carefully now. Here's the kicker. That wasn't Danny. No, sir. I only looked like him. You wanna know who it really was? I'll tell you who it really was. It was a goddamn space alien! I know it sounds like something a drunk would say, but believe me, I wasn't drunk then. Yeah, szegény szerencsétlennek nem is értem, miért nem hisznek. Ó, egy kéziratlap, no csak. A sötét erő az étkezőben. In spite of its human mask, to describe the dark presence as intelligent would have implied human qualities on something decidedly inhuman. Nonetheless, it found the one spot in the diner that was dark enough. Some light spilled into the corridor, ravaging it. But it took the pain. Horrible as it was, the writer would soon fix that. He would be coming to the one place where it still had power. Emberi álcája ellenére azt állítani a sötét erőről, hogy intelligens, emberi tulajdonságokkal ruházott volna fel valami, egyértelműen nem emberit. Mégis megtalálta a vendéglőben azt az egyetlen eléggé sötét sarkot, Némi fény szivárgott át a folyosóra, megtépázva őt, de állta a fájdalmat, ha még ő szörnyű volt is.
Az író hamarosan megoldja ezt a kellemetlenséget. El fog jönni az egyetlen helyre, ahol még rendelkezik elegendő hatalommal. Pont a faház alatt volt ilyen rettenetesen sötét a víz. The early morning light hurt my eyes and made my head ache. The man on the phone had said, go through the fence on the left. Ooh. Ooh. Lodge. Well, folks, it's been another long night, and it's about time for me to sign off for a while. God knows I need my beauty sleep. Just one more item before I go. It's been a busy night for the sheriff's department. We've had a few broken windows, even a report of shots fired on Main Street. Deputies Mulligan and Thornton had to deal with two intoxicated young men who were celebrating the completion of their Deer Fest float. Now, folks, we get this every year. I know it's exciting, the big day's almost here, but let's save it for the party and leave the gunplay for the shooting competition, huh? There's no point in getting all worked up yet. Wow. Felfigyel. Oh, oda kell mennünk. A rejtélyes hívó azt akarja, hogy menjünk oda. Bang. Bang. Jó éjszakát, András, jó pihenést. Bang. És elvileg van itt egy lyuk, amin keresztül be tudunk menni. Az igen. Van itt egy oldal is, egy kéziratlap. Wake a szerelmesek ormán. The kidnapper fired his gun one last time, and the shadow vanished into the darkness it had come from. See? Nothing to it, Wake. The thought of Alice in his hands was revolting. We stood on the wooden platform of Lover's Peak, the waterfall in the mountain behind us, the lights of the radio mast blinking red in the heights above. I fought with the urge to take a swing, force myself to speak. Let's cut the act now. Where's my wife? Az emberrabló még egyszer utoljára elsütötte a fegyverét, és az árnyék eltűnt a sötétségben, ahonnan jött. Látja? Semmiség, Wake. Visszataszító volt a tudat, hogy Alice a kezei között van. A szerelmesek orma fateraszán álltunk, a vízeséssel és a heggyel a háttérben. A rádiópózna piros fénye magasan fölöttünk villogott. Nehezen tudtam rávenni magam, hogy beszéljek. Hagyjuk a mellébeszélést. Hol a feleségem? Nem tudom, Benjamin. Talán a haló Rich. Nézd meg a roncsautót. Aha, ott van valami. Felvesz. Barry? Ow! Ow! Thank God! Where the hell have you been? I've been trying to reach you for a week, you and Alice. I've been worried sick. I flew out yesterday. I'm here in Bright Falls. Barry megérkezett Bright Fallsba. I'm at the sheriff's station. Come and get me. I can't talk now. Ow! What the hell is going on? I had to get the sheriff to let me go. I needed to get to Elderwood National Park to meet Alice's kidnappers. Hajrá! Boing! Segítség, nem tudok átmászni. Valaki mentsen meg innen! Szuper! Bassziász, Uno, tényleg! Xbox 360 Arcade, Uno. Hello, easy, take it easy. Semmi baj. Sculptor carves a statue from a block of granite. If I stop, the world I'm making dies. Darkness will reclaim it. It's a long, hard journey into the dark. Alice's life is at stake, but I can't think about that, or I'll lose it. The dread lingers at the edge of perception. I'll push on. Anything is possible here. I'll write the story. I'll save her. Nem semmi, hogy ilyen szituációban van szegény, hogy muszáj írni egy sztorit, amire 2 éven keresztül nem volt képes azért, hogy megmentse a feleségét. Itt az a csávó. They are not accountable for their actions, of course. I can assure you that my staff has been reprimanded. Tor and Odin never caused any trouble to anyone when they were still living at their farm. Indeed.
All we can do is to slow down the progress of their dementia. Yikes. Are you feeling any better, Mr. Wake? I'd like to leave. Am I free to go? Well, we still need to talk about... Am I under arrest? No, of course not. But I need to know where you'll be staying so I can get in touch with you. I'd avoid the motel. The Majestic is known for its roaches. The cabins at Elderwood are pretty nice, though. That sounds perfect. I'm Dr. Emil Hartman. I'd like to invite you to stay at Cauldron Lake Lodge. Did you talk to my wife? I had the pleasure of discussing your situation with her on several occasions. Did you set something up with her? I invited her here. My clinic is a place where... Oh, hey! Oh my! Take it easy. Hey, nobody move! Get your hands off of my client! Who are you? I'm Barry Wheeler, his agent. If you have business with Mr. Wake, you talk to me. You yokels won't know what hit you once I sick my lawyers on your asses. No harm done, Sarah. I'm all right. I don't want to press charges. Mr. Wake, my offer still stands. Get me out of here. What the hell was that about, Al? We don't need a replay of that thing with the paparazzi. I thought they were gonna lock you up. Itt van Barry. I had to talk to someone. I told Barry everything. He thought I was certifiable, but when he heard about the manuscript, I had him. The fact that I'd written something, even if I couldn't remember it, was enough for him. He smelled money. And he believed that Alice had been kidnapped. Anything beyond that was another story. He smelled money. I had a midnight appointment with the kidnapper in a place called Lover's Peak, somewhere in Elderwood National Park. The plan was to rent a cabin. I don't like it, Al. I don't like any of it. It's not good. In fact, it's the absolute opposite of good. Mr. Wake! Barry, you found him. Hi, Rose. Oh, wow. I was just thinking about you, too. Great. I was just bringing Rusty some coffee. He's on the balcony. Great. Poor thing. I really need to go. Great to see you again, Mr. Wake. Later! Very hogy nézi? Who's Max? Maximum Riz. What an airhead. Jeez, Mr. Takes a swing at everybody. This is not her fault. She's a very nice girl and, more importantly, a fan. She even has a fan site dedicated to you. And she was very helpful when I was looking for you. Seriously, Al, what you were saying in the car? Just listen to yourself. What, you shot a guy? And his body just disappeared? When was the last time you slept? What, are you high? Have you been drinking? No! Look, Barry, I'm missing a week. And someone's got Alice. Do you and understand everything's just... what it sounds like when you say stuff like that? Don't get me wrong, it's a good story, could be a bestseller. But when you start confusing fiction with reality, you're buying yourself a ticket to the funny farm. Wait here. Buying yourself a ticket to the funny farm. Egy kolumbiai mamut. Mamutus columbi csontváza. Ezt az egyedet még körülbelül 14 000 éves. A Labrador Pitzből emelték ki 1981-ben. 98-ban adományozták az Elderwood Nemzeti Parknak, mikor a kolumbiai mamut Washington állami fosszíliája lett. Nyúlfogú Charlie-nak nevezték el, és azóta a park hivatalos kabalája. Wow. Hatalmas forma ez a cseresznye? Barry. Csak pont a cseresznye is kabátjába jött el. Wow. Mi van itt? Semmi izgi. Semmi izgi. És itt a pult mögött? Semmi izgi. Barry, látod itt egy medve? Grizzly medve. Látod? Van itt egy termoszos kávé? Hatalmas dili-bugyú ez a Barry. Jaj. Barry, kérsz egy kávét? Cseresznye, nem bogyó, cuki bogyó. Izapacsi, radarike apacsi, oda nézzetek. Easy there, boy. I'm almost done.
Ó, medve csapdába lépett szegény. You rent cabins. Oh, Mr. Wake. I'd shake your hand, but mine are kind of full here. Actually, I'm sorry about this. Would you mind grabbing the registration form from the desk? It's just across from Bucktooth Charlie. Okay, sure. What happened? Crazy poachers. Max here got his foot caught in a trap. They're illegal to use here. Hell, you're not supposed to hunt within the park at all. But that doesn't stop some lowlifes. Jaj. Well, at least Max is gonna be okay. He got lucky. Jaj. He's still groggy from the shot I gave him, and I'd rather not leave him alone just yet. The form's on the desk across from Okay. Al, you can't just go and meet a kidnapper. Those situations always end up in disaster. You gotta talk to the cops. She's my wife, and it's my call. Can we talk about this later? No. This whole thing... Listen, you hit your head. I mean, geez, Al, come on. You gotta understand how crazy all this sounds. If you're trying to pull a joke on me, freak me out, it's working. Ha ha, let's have a laugh on Barry. Well, you had me going there real funny, Al. You can quit it now. Ezt megbeszéltük. Na, hol van az a... Hol van az nyomtatvány? Itt van valahol. Oké. Tessék itt a papír. I think this is the form you wanted. And here are the keys. Okay, you're all set, Mr. Wake. Glad to have you staying here. Én is köszönöm. Can you tell me how to get to Lover's Peak? Oh, sure. It's at the end of the nature trail. Just follow the paths, you'll get to it eventually. It's an easy walk. Nice spot, too. De jó. If you have any trouble finding it, just keep your eyes on the radio mast. It's right below that. Aha. Hey, if you take a walk in the woods, watch your steps so you don't end up like Max. I guess I'm a little... Remek ötlet. We got a bunch of campers out there we haven't heard from. It's not like these people are on a schedule, but with the traps, well, you know, I just don't want any trouble. Right, thanks. Köszönöm szépen. Look, Al, you're asking me to believe that you shot a dude who went poof into thin air, a guy who was bulletproof until you pointed a flashlight at him. Again? You hear that from people who end up spending time in padded rooms, strapped to their beds, wearing white shirts with too long tangled up sleeves, and eating a healthy diet of pills. Al, you make cruel jokes about people who believe that kind of stuff. You're the skeptic. You gave me an hour-long lecture on homeopathy last month. What was it? If there's no proof, it's pure bullshit. Period. Guess the laugh's on me then. Al, come Miért on. Roderick rendetlenséget csináltál? Okay, maybe something weird happened to you, okay? Well, thanks for the heartfelt vote of confidence. All I'm saying is you gotta throw me a bone here, bestseller. What would you think if it was me? There's no way you should be going out at midnight with a gun. No one asked you to come here, Barry. Either work with me on this or go straight back to New York. Your choice. Gyere, Barry. Menjünk szépen. That's just crazy talk, Al. Al? We should go to the Wow. sheriff or call the FBI. Damn it, Barry, they'll kill her. This is not a goddamn debate, Barry. I'm going to Lover's Peak. He said to come alone. Okay then. I understand. You're my best friend and I'm worried that you're not right in the head. Tell me what to do to help and I'll do it. You stay here, and if I'm not back by morning, call the cavalry. Lovasság. Szegény szerencsétlen allergiás. Just be careful with the natives, Al. These yokels are dangerous. Everybody hates a tourist, or it'll be deliverance all over again. Bless you. Oh, this place is trying to kill me. I'll bet there's mold in here, spores, poison ivy, God knows what. This is so not worth a 15% commission. You want to know where you can shove that flashlight? Csak nem a seggembe. Lock the door when I leave. Yeah, you go ahead and do what you have to do. I'll be fine. Rendben. Alone, but fine. Gonna
cabin straight from a horror movie. Benne, hogy rendben leszel. A te karizmád túl erős ahhoz, hogy valami holmi sötétség megöljön téged. Villanykapcsolás. Real funny, Al. Real funny. Ha-ha! Thank you. I'll just sit here in the dark till you come back. Or until I get eaten by a grue. Imádom Barryt, akkora forma. Na jól, menjünk. Hopp. Akkora, de akkora forma ez a Barry, hogy ide jött New Yorkból vicceskedni. Na jól van. Menj a szerelmesek ormához. Hell yeah. Hoppá. Lélekben velünk lesz. Oké, öregem, oké. Kocsi. Ilyen szép nagy terepjárója van amúgy, hihetetlen. Használ... szuper. És köthetem az autót. Van itt papír. Barry kételkedik még ítélő képességében. Barry had never gotten along with Alice, but he knew Alan loved her with an almost frightening intensity. And now something had happened to Alice. And here was Al armed with a gun and saying things people got put in padded cells for. It was as if his friend had experienced a massive psychotic episode and was now totally disconnected from reality. It scared the shit out of Barry. Szevasz, Daniel. Barry sosem értette Alice-t, de tudta, hogy Ellen őszinte rémisztően szerelmes volt belé, és most valami történt Alice-szel. És ott volt Al felfegyverkezve, és olyan dolgokról beszél, amiért az embereket gumiszobás szobákba szokás zárni. Olyan volt, mintha a barátja egy komoly pszichotikus eseményt élt volna meg, és teljesen elszakadt volna a valóságtól. Barry teljesen kész volt. Barry. Na hajrá! Barry had the keys to the car he rented. Wasn't a long walk to the visitor center. Okay. It wouldn't be any use to me in the forest. Igaz is? Akkor hajrá! This wasn't the smartest thing I'd ever done, but I was still angry with Barry for trying to talk me out of it. These people had called me right in the sheriff's station. The cops wouldn't scare them, and they had Alice. Ja, lehet nem rémisztették volna meg őket. Ugyanakkor ez továbbra sem egy okos választás. Döntés. Kuka jumpscare. Jó éjszakát, Estra. Jó éjszakát, jó pihenést. Hello! Halló. Vagy rádió. Welcome back to the show, folks. As promised, our very own Dr. Nelson has just parked his rear end in the studio. Doc, what's your Deerfest plan like? My plan? You make it sound a lot more organized than I ever seem to manage. No plan, really, just taking the atmosphere. I'm getting a little too rickety to do much more than that, you know. Oh, tell me about it. No sack race for us older gentlemen, huh? Yes, exactly, Pat. But I'm going to check out the parade, of course. And I'll be one of the pie contest judges, too. Well, that takes a different kind of constitution. Oh, yeah, it's my kind of exercise. Now, Doc, seriously, you're in pretty good shape, though. You're the outdoors type. Jó éjszakát, Max. You're an avid fisherman. That's right. Matter of fact, just caught a heck of a largemouth bass early this morning. But you're not taking part in the fishing contest? No, not this year. See, Pat, I'm just not that competitive anymore. Now I just like to take my time and enjoy the peace of it. It's no fun if I need to worry about what I'm catching, you know? Well, considering your track record, the participants are probably pretty happy you feel that way. Well, Pat, that's kind of you to say. Remek. Revolver töltény. Igen. Jó. Sétált odakint valaki?
Itt le lehet menni egy is játszótér, vagyis egy hintához, meg egy kilátóhoz. Lepottyanási veszély. Az meg magától megmozdult, ez kicsit sem ad izgalomra okot. Ilyen sűrű a köd. Szerbusz András, hello! Wow! Wow! Kemény emlékek jöhettek vissza végfejébe a hintázásról. Oh wow, mi történt ezzel az ablakkal? Megérkeztünk. Serbusz Melinda, hello! Oh, wow, valaki aztán rendesen helyben hagyta ezt a helyet. Mi a fene? Oho, Night Springs televízió. Crime and punishment. The cancer and cure of civilization. But some crimes are impossible to punish, especially in Night Springs. Tonight's episode, The Man in the Mirror. He's inside, Agent. He's a weird one. So, you're confessing to killing that guy, huh? Why? Is it coming? Yeah, but why would you do that? I mean, you're a nice guy. Normal. Took a kid to a soccer game. So how come at the game, you pick a guy and, quoting from the arresting officer's report here, assault the victim's head area repeatedly with the weapon of choice being a pair of bare fists? Wow, that sentence really flows, huh? Maybe you're not the literary type. Okay, so you mess him up. But why? Who was that guy? We couldn't ID him. Why would a guy like you do him like that? I didn't like his face? Well, you must have hated it, because you really went to town there. I mean, there's no way to tell what he looked like. No ID on him either. That must be difficult. But then we ran the fingerprints. Got a match. Your prints. Identical. Huh, how about that? Your son said you were wearing a white shirt when you took him to the game. The white shirt is on the dead guy. It's plenty red now. You won't get away with this. Do you really think that's in any way relevant to me? I had plenty of time to talk to my boy before the cops arrived, you know? He won't stop screaming, am I right? You think he's ever gonna be okay? I left my mark. Believe me. You bastard. What? You gonna shoot me? What's the point? I'm going to prison. You got me. I don't understand any of this. And you never will. Don't worry. Maybe you'll see me again, Agent. Maybe in the mirror. Annyira jók ezek a pici mini sorozatok. Maybe in the mirror. Oh. Nem tudom, Melinda pont tökéletesen néz ki szerintem a főhős ahhoz, hogy ki tudja mennyi ideig ott ragadt abban az alternatív valóságban a sötétséggel. Szerintem ahhoz pontosan, tökéletesen meggyötörten néz ki a csávó. Kellett írnia a regényét, meg a könyvét ahhoz, hogy valahogy tudjon létezni abban a zsebdimenzióban. Tovább erre.
Jajjaj. Locsolók Anna jumpscare. Kéziratlap. Rusty haldoklik. The air in the visitor center was heavy with an awful smell, as if some rotten drowned thing had crawled up from its grave. Rusty kept coughing blood. My eyes were drawn to the twisted shape of his broken leg. The attack had been vicious. Max whined in his cage. Rusty's eyes were wild with fear and terror. He gasped. Mr. Wake, it happened just the way it was on that page. A levegő dögletes bűzzel volt terhes a látogatóközpontban, mintha valami rothadó, vízbe fulladt dolog mászott volna elő a sírjából. Rusty újra vért köhögött fel. Tekintetem törött lábának kifacsart alakjára tévedt. A támadás átáz volt. Max a ketrecében nyűszített, Rusty szemeiben pedig félelem és rettegés bujkált. Mr. Wake, pontosan úgy történt, ahogy azon a napon le volt írva, szihálta. Rustyval csak egy pár órával később találkoztunk. Usman, köszönöm szépen a kedvességet és a támogatásodat, erre a legjobb visszaérkezni a munkából. Köszönöm szépen. Elbusz Peti, oh. Rusty. Már is megyek, Rusty. Ó, egy papír. Rusty-t megtámadta a sötét erő. The visitor center was sturdy, but the impact turned the front of the building into splinters. Rusty was thrown across the lobby like a rag doll and hit the far wall hard. It didn't hurt until he tried to move and saw his leg bend the wrong way. Felt the broken ribs stabbing him on the inside. Ouch. Rusty howled in pain and fear, suddenly afraid to die alone. A látogatóközpont robosztus volt, de a becsapódás darabokra szedte az épület elejét. Rusty átrepült az előtéren, mint egy ronybaba, és keményen a falnak csapódott. Addig nem fájt, még meg nem próbált megmozdulni, és meg nem látta, hogy a lába rossz irányba hajlik. Érezte, hogy a törött csont belülről szúr. Rusty fájdalmában és félelmében kiáltozott, és attól félt, egyedül hal meg. The ranger's office was locked. I'd need a key to get in. Hello? Back here. I'm back here. Hey. Mr. Wake? Oh, hell. It happened just the way it was on that page. Oh. Came true. Ügyes vagy, Roderick, te vagy a legjobb. So dark. It'll come back for me. You must... The lights. In the office. I have the key. Okay, Rusty. Hang on. I'll be right back. Whatever did this couldn't be far. Rusty had found a page from the that would help me understand what had happened. Stukkert itt hagyom mellette. Shh. Good boy. Maxi. Oké. Szerbusz csontos, tervezem, igen. The only way to make sure that Rusty was safe was to get the power running and the lights back on. Yay. Ott egy oldal. Már is megnézzük. Ó. Vegyük fel előbb azt az oldalt inkább. Mielőtt tovább megyünk itt. Kéziratlap.
Wake eléri a biztonságos menedéket. At the last instant, I changed direction and threw myself down. The axe splintered the trunk of a tree. I stumbled into the pool of bright light. My lungs burned. I was too exhausted to move. I tensed as I waited for the killing blow, but it never came. I raised my head. Nothing moved in the darkness beyond. For the moment, bathed in the cold light, I was safe. Az utolsó pillanatban irányt váltottam, és a földre vetődtem. A fejszél hasította a fa törzsét. Belebotlottam egy erős fény tócsájába. A tüdőm égett. Túl kimerült voltam a mozgáshoz. Feszülten vártam a gyilkos csapásra, ami sosem jött el. Felemeltem a fejem, semmi sem mozdult a sötétségen túl. Abban a pillanatban a hideg fényben fürödve biztonságban voltam. Tevasz, László. Oh. Valaki rohangál itt? Oh, egy fejsze. I was too late. Someone had destroyed the circuit breaker. There was no way to Picsába. put the lights back on. Rusty! Rusty! The ground was covered with glowing patches that looked like liquid darkness. I just need hunting licenses. Folyékony sötétség van a földön. Wow. Rusty nincs a helyén. És Max se. Nem volt értelme itt hagyni a revolvert. Don't feed the animals. Fishing for those prisoners who purchase a park. Hello, Rusty. License. Obey. At all times. Ő is jön rettentő gyorsan mozog. To bears and wolves. Never approach any other wildlife. Szervusz, Sava. Pets must be leashed. Never leave your pet unattended. It is against the law to remove any natural objects or historical artifacts from the park. This includes even rocks. You may go on the river. Woo! Ojajjaj. Igen, megadja a hangulatot, ahogy ezek a sötétség által megszállt egykori személyek beszélnek így össze-vissza. Hajtogatják azt, amit a... Még egykori énjük tudott is, így megpróbálják a személyiségüket magukra venni. Ujjajjaj. Ez vajon mi lehet a földön? Drop hazard. Tevasz, Tamás? Hey people, Seth here. Hello? What the hell was that? I saw from the window. I saw something. Forget about it, Barry. It's just me going crazy. Oh, jeez. Oh, jeez. You're not crazy. I wish you were crazy, but you're not crazy. Ow, be careful. Stay in the cabin. Don't open the door for anyone. I mean it.
Bár talán most már elhiszi nekünk, hogy itt valami nem kerek. Itt Bright Falls-ban annyira nem feltétlenül minden bright. Ujjajjaj. Hiking trail. Oké. Lehet menni erre. És igazából csak arra, de se baj, mert van itt egy kéziratlap. Rusty utolsó gondolatai. Szevasz, Ádám, jó éjszakát! Rose was barely out of her teens, but she made him feel young and forget what a train wreck his long-dead marriage had been. He still wore the ring. He'd been waiting for her to tell him to take it off. Now she never would. Szevasz, Jimbo, jó éjszakát! Az utolsó tudatos pillanatában Rusty Rose-ra gondolt. Idősebb volt a lányánál, Rose szinte még 10 éves volt. De mellette fiatalnak érezte magát, és elfelejtette, hogy egy vonatbaleset egykor tönkretette a házasságát. Még mindig viselte a gyűrűt, arra várt, hogy a lány megkéri, hogy vegye le. Most már sosem fogja. Lover speak. Olyan vicces, hogy a kiránduló útvonalon ezek a vízhelyzeti felszereléseknél ott van az elem meg a revolver töltény, mintha minden kirándulónál lenne egy fegyver. Bár Amerikában vagyunk, de na... Lover speak jobbra, akkor balra megyünk. Entering Moonshine Cave. Moonshine Cave. Erre lesz valami izgi. Site of frequent... Holdfény barlang. A barlangot gyakran látogatták az alkoholcsempészek, és hasznot hajtottak belőle a szesztilalom idején, 1919-től 33-ig. Leginkább a kanadai alkoholcsempészek ideiglenes raktáraként szolgált, de alkalmanként alkoholt is itt főzték. Ó, és ahogy látom, van itt sörétes puskájuk is. Wow. Megjelző pisztolyuk. That's cool. Szóval, tovább a szerelmesek ormához. Ó, jaj. Ó. Wow! Zacskós sörétes puskát főzni néha, szesztilalom idején. Wow! Menü. Attól tartok, ezzel nem telefonálunk. Egy vadőrkalap, egy pottyantós toalett. Okay, lovers speak this way.
Jó. Ott lesz egy oldal. Szuper. Meg egy kuka. Na de, én ezért jöttem. Barry találkozik Rose-zal. Oh. Milyen sok hiányzó oldalunk van még, azt a mindenit. Nobody in Bright Falls seemed to know where Al was, but Rose, the waitress at the diner, had seen him. From what Barry could tell, Al pretty much fell off the face of the earth when he left the diner. Rose was just the kind of fan that Al hated, but she really tried to help. She was smart too, knew a lot about what was going on in the town, knew a lot about Al, even knew who Barry was. Barry liked her. That was no big surprise. When it came to women, Barry and Al rarely saw eye to eye. Bright Fallsban senki sem tudta, hogy hol van Al, csak Rose, az étkezde pincérnője látta őt. Amennyire Barry tudta, Al lényegében eltűnt a földszínéről, amikor elhagyta az étkezdét. Rose az a fajta rajongó volt, akit Al gyűlölt, de Rose tényleg csak segíteni próbált. Túl okos is volt, és rengeteget tudott arról, ami a városban történik, rengeteget tudott Alról, és még azt is tudta, hogy kicsoda Barry. Szia Attila. Barry kedvelte őt, nem volt egy meglepetés. Mikor nő van a közelben, Barry és Al között nem sok szó hangzott el. Café Souvenir Shop? Ó, hát akkor biztos lesz kávétermosz. De izgatott lettem. Oké. Na, itt óvatosan egy picit. Fényesség. Puska, puska. Oh yeah. Aranyosak ezek a csücsükélő medve faragmányok. Café Souvenir Shop. Ott már jártunk az imént, de a Souvenir Shop az... Az merre lehet? Gondolom ugyanott, ahol a látogatói központ mi. Oh. Akkor lényegében ott is jártunk már, oké, akkor nem megyek visszafelé. Hello! The Great Old One. Elintéztük a nagy embert, de jön pár kis ember is, attól tartok. Szuper. A nagy öreg 1937-ben villámlás által kidöntött, meg kivételesen magas Rocky Mountain Douglas fenyő neve több mint 200 éves volt. A helyi legendák szerint a csillagokon is túlnyúlt, miután kidőlt, 66 méter magasan mérték meg, közel rekord hosszúságúnak. Menő. Örülök, hogy ezt a leendő támadóink megvárták, hogy még elolvasom. Wow. Yeah! Nyomás.
Uh-oh. Uh-oh. Bakker. Próbálok hátrálni inkább előlük. Szuper. Oh. Gyorsan. Gyorsan, gyorsan. Vocaloid lever az nem semmi. Az határozottan nem semmi. Lover speak. Egy újabb oldal. Wake látja a fákja szimbólumot. I turned the corner, afraid of what the flashlight's beam might reveal. Suddenly, a roughly painted symbol of a torch glowed in the light. Behind it, hidden by a rock, sat a battered metal trunk. It was here for a reason. Packed with supplies, batteries, flares, ammo. Things you need to make it through the darkness of the night. Something left behind by someone who knew what I knew, and more. Befordultam a sarkon, félve attól, amit a lámpa fénye feltárhat. Hirtelen egy fákja festett szimbóluma ragyogott a fényben. Mögötte egy sziklarejtekében feküdt egy rozsdás fémláda. Ukkal volt itt, ellátmánnyal megpakolva. Elemek, fákják, lőszer. Dolgok, melyek szükségesek ahhoz, hogy átjuss az éjszakai sötétségen. Valaki hátrahagyta őket, valaki tudja, amit én tudok, és még többet. Én ezekből már találtunk párat. Ójaj. Ez a telefon sem működik. Hajrá tovább. Medveveszély. Nem akarok mackó veszélyt, nem. De sok medve. Aha. Az ott rengeteg medve. És ez így egyszerűbb volt. Oh. Szerbusz, Death. Hello. Kíváncsi vagyok, hogy esetleg arra érdemes-e bemenni. Miért is ne? Maximum csak megtámadnak, mi rossz történhetne. Szevasz Máté. Láttam ám, hogy nem erre kell jönnünk, de... hát ha van itt valami jó pofaság. Vagy nem. True tree. Wow. Átfa. Ott a rádiótorony. Lover speak. Tovább erre. De mi van, ha benézek erre is? Ó. Hogy himbálózik az a... az a fakéreg? Nézzük csak. A fa ezen kivágó gyűrűje 1846-ban kezdett nőni az Oregon Egyezményben aláírásának évében. További feltüntetett esemény a gyűrűkön. 853 megalakult a Washingtoni territórium, 878 a Bright Falls bányásztársaság megalapítása, 889 a Washington uniós állam lett, 929 a fa megsérülti erdőtűzben, 970 a Bright Falls bányásztársaság bezárta ajtóit, miután egy vulkánkitörés létrehozta Cauldron Lake-et. Wow!
1980 Mount Helen kitörése. 1987 egy vihar kidönti a fát. God damn. Oké. Igazából nincs más hátra, mint előre. Oh. Se baj. Szépen átugrunk. What's this? Nightingale érkezése. Agent Nightingale didn't want to be in Bright Falls. A Nightingale. Communities revolted him, and he didn't like the trees or the coffee. He now knew that impossible horrors lurked behind the storefronts and smiles. He desperately wanted to turn the car around and just drive until he passed out or ran out of road and booze. But he had a job to do. He had a rider to catch, at any cost. Nightingale ügynök nem akart Bright Fallsban lenni, ezek a kis közösségek idegesítették, és nem szerette a fákat, sem a kávét. Ismerte azt a szörnyű rémületet, mely a kirakatokban les és mosolyog. Borzasztóan szeretett volna megfordulni a kocsival, és addig vezetni, míg elfogy az út és a pia. De dolga volt. El kellett kapnia egy írót, bármi áron. Szuper. Új. Kábelkocsi. Megérkezett. Bam. Milyen gyorsan odaértem nekik, hála. Come on, we gotta get moving. More of them coming. That flashlight's kid stuff. The flares won't keep the bastards away. Maga meg kicsoda? You can see them too? Hell, of course I see them. Come on, we gotta move. Why? Because that's the way the story goes. Yeah, but... Let's move! I lost my gun back there. Oh, I've got a gun. Just keep that light steady on him. It took a moment, but then I recognized him. He'd been on the ferry when I first arrived here with Alice. Bizony. My name. We were headed in the direction of Lover's Peak. There was no way this was a coincidence. He was the kidnapper. Bizony, bizony. You better keep up. You set him up, and I'll knock him down, Wake. És ő is látja a megszállottakat. Jó lenne, ha tudna célozni is. Atyaig! Szuper! Itt nincsen semmi izgi. For your safety, stay on the designated hiking trail, Lover's Peak.
Arra mi van? Zsákutca. Oh-oh. Gyere barátom, hozd a fegyvert. Na hajrá! Hogy felugrott? Új, lelőttek! Ojaj. Wow! Super, that god. Super. Absolutely super. Lover's Peak. Right up these stairs, Wake. Use the flares from the emergency box to hold them off while I get these boards off. Give me the gun. Oh. Yeah, no can do, Wake. Are you kidding? Give me the gun! No time for back talk. Pull them off, damn it. Ay, ay, ay. A little longer. Scare them off. Get some light on those bastards. That'll keep them off us. Just a little longer. I almost got it. Okay, it's open. Move it or lose it. Gyerünk, gyerünk! Oh, you feeling better now, Wake? All cozy and safe. Better get ready. They'll be on us soon. Mekkora faszfej. Entering Lover's Peak. Oh, joy! Oh, joy! Az összeset, Máté. Azt hiszem 100-at. Last stand. There's more flares here. Get ready. We fight them as long as they keep coming. Give me the goddamn gun! They're coming! That's not how this goes. Get with the program, Wake. Júj, júj. It's them. Hopp. Speaking of which, ott is van egy. De átment rajtam, ez az. Másznak föl mögöttünk. Hogy megpördültem, láttátok? Ezen van ott egy oldal. Lehet menni érte? Nem, szerintem majd később. Szerbusz, Gergő! Szevasztok, Ami! Ah! Szegény szerencsétlen meg tudják ölni? Au, au, au! Atyaég! Én mindjárt meghalok, hogyha ezt így folytatom tovább. Oké. Gyerünk! Utolsó! Nothing to it. Hát hogyne. Na?
Let's cut the act now. Where's my wife? I knew you were gonna say that. I read it all before. You're a hell of a writer. Congratulations. You're gonna bring about something glorious and terrible once we get you some proper editorial control. What the hell are you talking about? Where's Alice? I want the entire manuscript, or she's gonna suffer bad. You touch her now. Bam! Miért akarja az egész kéziratot tőlünk ez a jó ember? No! Come back here! I swear I'll kill you if you hurt Alice! Do you hear me? Come back here! Come back! He had Alice, and he wanted the manuscript because he thought it held some magical power. But I had no manuscript to give him. I had to get back to Barry and figure out my next move. Igen, a kéziratot mi csak találjuk. Valójában nincs nálunk semmi. És valamiért az emberrabló ezt akarja Wake-től. Aztán most vissza kell jutnunk Barryhez, hogy kitaláljuk, hogy mi az ördög legyen. Nézzük csak. Alice félelme a sötétségtől. On more than one occasion, Alice had tried to explain to me how it felt to be afraid of the dark. To her, darkness wasn't simply the absence of light, but something more tangible than that. It was something you could touch and feel. Worse than that, it was something with a mind of its own, something malicious and malign. For her, things changed when they were wrapped in darkness. They turned into something else, something foreign, and nothing was safe or innocent anymore. I'd never really understood what she meant, until now. Alice több alkalommal próbálta elmagyarázni nekem, milyen érzés a sötétségtől félni. Számára a sötétség nem egyszerűen a fény hiánya volt, hanem annál valami sokkal kézzelfoghatóbb. Olyan volt, amit megérintesz és érezhetsz. Ennél rosszabb, hogy ez a saját fejében létezett, ami gonosz és ártalmas. Bár szerintem az a rész itt félre van fordítva, és ezt inkább úgy kéne értelmezni, hogy ennél rosszabb, hogy ennek saját tudata vagy akarata volt, de se baj, így se rossz. Számára megváltoznak a dolgok, mikor a sötétségbe burkolóznak, valami mássá változnak, valami idegenné, és már semmi sem biztonságos vagy ártatlan. Sosem értettem igazán, hogy értette, egészen mostanáig. Oké. Ó. Roderick, látom, hogy próbálsz vicces lenni. Gyorsan visszavonta az üzenetét. Próbálok vicces lenni. Hello! Van előttem még egy oldal. Vagy nincs? Ó, medvecsapda, majdnem beleléptem. Wow. Konkrétan hallom, mintha valaki jönne utánam. Jump off, no balls. No. Jump off here, right here. I don't think you thought this over. Egyre több a medvecsapda itt.
Yeah. Láttam már egy ilyen helyet, ahogy fel voltak stócozva a kannák, mint hogyha meg lehetne őket lőni, amiért, mert direkt erre lettek volna felállítva, de azt nem lőttem meg. Király? Au! A barátja ütött meg minket onnan. Wow! Wow! Ja, jó kérdés. Az nem semmi. A kurva életbe. Oké. A mindenit. Még ugorj! Yeah! Szervusz, easy! Viszlát! Van itt egy oldal. Szuper! Wake láncfűrészt hall, ojaj. One desperate situation after another. I was exhausted, and my body felt as though it had been chewed up and spat out. The flashlight was heavy in my hand, and each pull of the trigger sent a painful shock up my arm. But I was finally out of the woods, and things were looking up. That's when I heard the chainsaw. Az éjszaka az egyik katasztrófát hozta a másik után. Ki voltam merülve, és úgy éreztem magam, mint akit megrágtak és kiköptek. A zseblámpa nagy erővel húzta le a kezem, és a ravasz minden meghúzása egy fájdalmas sok volt a kezemnek. De végre kijutottam az erdőből, és gondoltam, a dolgok most már jobbra fordulnak. Akkor hallottam meg a láncfűrészt. Chat. Oh! Vadászpuska! Oh yeah. Akkor hallottam meg a láncfűrészt. Fuck no. Tovább erre. Talán nem, de op. Egy fákja. Oh, arra, oké. Ajajajajajajajaj. Felfigyel. Oh. Igen, akkor ezt hallottuk az imént. Ennek a gépnek a lezuhanását hallottuk az imént, de rohadtul nem úgy néz ki, mint hogyha mostanában zuhant volna le. Szerbusz Máté, hello! Hello!
Ó. Lesz valami jó pofaság számunkra. Oh. Itni. Királyság. Ezért már most megérte eljönni ide. Örülök, Máté, maradjon is ott. Szerintem oda most már nem kell visszamennünk. Jó van, Máté. Örülök, hogy voltál születésnapozáson. Szervusz, még egy 3 Mátéval beszélgetünk felváltva, ez igen. Ó, szép estét, szervusz! Oh shit! Itt is van egy generátor, de ezt viszont beindítjuk. Ahogy hallom, már jönnek is. Jaj! Ez az! Pont időben. Ki is nyírtuk az egyiket, mert pont belépett a lámpafénybe. Oké. Megyünk tovább akkor erre. Feltéve erre lehet tovább menni. A wise choice might. A might. Szia minden, Máté. Alles Máté. Hello. Szuper! Ó, egy kávétermosz látok a távolban. ...200% boldog születésnapot mindenkinek, aki rászorul. Ez igen. Yay! Yay! Oh, what's this? Miféle épület ez? Egy malom. Hopp. Majdnem leestünk innen, nem, azt nem szabad. Wow! Wow! Ez nem volt vicces. Sís.
Szuper. Ilyen kis elhagyott építmény. Ó! Kéziratlap. Nézzük csak. Szolgálatban a fakitermelésen. The logging site was a mess. The modular office had been pushed off the cliff. Deputy Thornton climbed up from the wreckage excited, breathing hard from the exertion. Nobody there. It's weird. Don't you think that's weird? Bored, Mulligan let out a mighty snort. Hell, it's always weird, Thornton. Just a question of sorting out what kind of weird it is this time around. A fatelep egy szemétdomb volt. Az iroda le volt lökve a szírtről. Thornton helyettes a roncson mászott fel zaklatottan, nehezen véve a levegőt. Senki sincs ott. Ez fura. Szerinted ez nem fura? Mulligan egy erőset horkantott. Pokolba itt minden fura, Thornton. Csak az a kérdés ezúttal, hogy fura? Szevasz, Soma, jó éjszakát! Ezúttal hogy fura? Rúg! Ó, ott van még egy oldal. Oké, ezt megúsztuk. Ezt rohadtul megúsztuk. Még egy kéziratlap. Barry Elderwoodban. Barry saw the darkness attack the visitor center. It made him a believer. The men Al said he'd shot, they hadn't been just locals on crank. Somehow the world had changed. Like the channel had been switched without warning. You think you're watching a sitcom, and you're really watching a horror show. When the birds started attacking the cabin, Barry wasn't surprised, just terrified. Mikor Barry meglátta, hogy a sötétség a látogatóközpontot támadja, hívővé vált. A férfi, akit Al előtt biztos egy budjant helyi volt. A világ valahogy megváltozott, mintha figyelmeztetés nélkül váltottak volna a csatornát. Azt hiszed, egy vígjátékot nézel, miközben ez egy horror. Mikor a madarak támadni kezdték a faházat, Barry nem volt meglepődve, csak megrémülve. Oh. Oh yeah, kávé. Horror, vígjáték, kávé. Létra. Csős. Édni. Nem, mintha valaki rohangált volna a tetőn, olyan hangja volt. A sötétség a nő bőrébe bújt. Wow, ez ki írta fel ide? Szevasz, Sándor! Wow. Még egy vadászpuska, de veled. Ó, megérte ide felugrabugrálni. Wake érzi a sötét erőt. Shadows stirred and the wind picked up as I ran through the forest. I felt the dark presence turning its gaze toward me. Then the moonlight was blotted out by dark shadows that raced violently across the ground, moving too swiftly to be natural. Darkness gathered between the trees and melted again to reveal the taken. No natural path had brought them here. Árnyékok kavarogtak és feltámadt a szél, ahogy átfutottam az erdőn. Éreztem, hogy a sötét erő mereven néz rám. Majd a holdfényt eltörölték a sötét árnyékok, melyek erőszakosan versengtek a földön, túl gyorsan mozogva ahhoz, hogy természetesek legyenek. A sötétség a fák között összegyűlt és újra szétszóródott, hogy felfedje a megszállottakat. Nem természetes úton kerültek ide. Oké, kifelé innen.
Kifelé innen, egész pontosan erre. Yeah! Ojajaj! Szuper. Aha. Ez csúnya dolog volt. Ez az. Hell yeah, vadászpuska go! Brrr. Ami csodák, Roderick! Ami csodák! Mit állítanak ezek az emberek? A szomszédokra valaki rájtja a rendőröket? Mi? Vajon miért? Még mindig óbégatnak? Mi buli van ott, vagy mi történik ott? Veszekednek egymással. Campgrounds, wow. Várj, mindjárt hazaérek. Remélem. Ó. Ott kidőlt egy fa. Tudod, hogy ki a szomszédjai elég vadak? Lehet. Sőt, kicsit megpuhítjuk ezzel. Wow! Oh. Ez az! Szóval valójában Roderick óbégat és mégis a szomszédokra hívják a rendőrséget miattad? Ejjjjjjj. Gravedigger, hello, nem is láttam, hogy itt vagy. Halló! Mr. Sírásó. That's when I heard the chainsaw. Okay. Elderwood National Park. Wow. Barry? Ow! The porch is covered with birds. They've got all Hitchcock on me. Stay out of sight. I'm on my way. Don't open the door. What am I, crazy? Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on. Ajjaj. Szegény Barryt már szórakoztatják a madarak. Nem hagyok ott semmit? Úgy látom, nem. Es. Szerbusz, kortárs, hello. Szó szerint. I was out of the woods. This neck of the woods. Oh! Van nekünk egy beizzított autó? Uff. Milyen hangja volt? Closed for renovation. Én attól még besétálok. Ajajaj. Valaki épp kakál? Igen, mert az egyik fülke zárva van. Ó.
Garázskulcs. Oh. A story is not a machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. A single flaw and the magic is gone. The story dies. Alice dies. Yikes. Na, ez nem semmi. Sötét kaki. Hopp, kéziratlap. Itt a szemét mellett. Nightingale Wake-ről. The FBI agent's command froze me in place. I considered surrender. It was all falling apart anyway. I could give in, let someone else deal with it. But it felt all wrong. Call it instinct. His posture. The way he held the gun. He was no friend. Shots ringing in my ears, I leaped for the hole in the fence and stumbled into the darkness beyond. Sándor, egy pokémonos tetkó van itt, Gengar. Az FBI ügynök megállt parancsol. Fontolgattam a megadást, amúgy is minden darabokra hullik. Fel tudtam volna adni, küszködjön vele más. De nem ez volt a helyes lépés. Nevezzük ösztönnek a testtartása, ahogy a fegyvert tartotta, ön nem volt barát. Lövések visszhangzanak a fülemben, mikor átugrom a kerítés résén, és belebotlok a lenti sötétségbe. Ó? Ez puskatölt. Szóval megvan a garázskulcs. Oh yeah! Beszállás a járműbe! Boom! Very cool. Rajta kétszer kellett átmennünk, se baj. Ups. Kávétermosz? Na hajrá! Jaj, roadkill! Na a másik csávó. Jön meg, wow, rengetegen jönnek körülöttünk, szóval hajrá inkább. Jajjaj. Jajjaj. Én csak abban bízom igazából, hogy nem hagyunk el semmilyen gyűjthető holmit így, hogy ide átrongyolunk ezen a területen. Au. Igazából vissza tudok nézni, és nem lesz gond. Itt viszont biztos, hogy van valami. Not my finest ideas. Oh! Vadászpuska. Lelőhető üvegek.
Yeah! Ezeket az autókat is lehetne vezetni, hogyha nagy Isten ezt leamortizálnák. Még ilyen ugratuplatókat is raktak ide, nekünk nagyon kedvesek. Ó, hopp, erre van valami. Erre viszont van valami, de erre autóval nem igazán tudok feljönni, szóval... Yeah! Ott mögöttünk. Oké. Kocsit hagyjuk így itt. Van előttem valami. Ó, rengetegen vannak előttem, azt a mindenit. Kurva életbe. Ez a csávó nagyon bírta a gyűrődést. Jaj. Édni. Ajajaj. Hol van az ellátmány lerakat, amit itt láttam kirajzolva? Mert valahol van itt valami. Igen, Gravedigger, úgy gondolod? Ó! A kurva életbe. Sajnos lehet van benne valami. Ajjaj. A kocsinak annyi. Se baj, mert itt az út mentén láttunk egy másikat. Valahol erre. Ott a fénynél. A mindenit! Kiszámolják, hogy merre megyek, és úgy dobják azt a szart. De egyiket megpróbálom meghagyni, hát ha akkor nem respawnol több társa mellé. Oké, legalább meg tudunk állni egy picit pihenni.
Egy kőkemény töltény maradt a revolverbe, ami az én fejembe bőven elég lesz, hogyha ez rosszra fordul. Ezt a kocsit viszont elkötjük. Valami szegény szerencsétlennek az autóját. Hihi! Ouch. Na nézzük csak! Itt a sufni, ahol lesz a holmi. Very cool. Oké. Akkor elmehetünk innen. Most ki lett elégítve a kíváncsiságom. Ouch. Bízom benne, Barry meg a házikó azóta még egyben vannak. Wow. Jaj, ne! Ó, csak nem. Na, kifelé. Így. Ez mi van itt esetleg valami a közelben, ami hasznos? Kávéfőző. Jéj! És itt bent, a lezárt autó alagútban van ott egy kézirat. Milyen vastag itt bent a sötétség. Wake kétségbeesése. There was no misunderstanding. Cauldron Lake was where Alice and I had stayed, but there was no cabin and no island. I was missing a week. What had happened to me? What had happened to Alice? I had to get her back. I couldn't face life without her. Nem volt félreértés, a Cauldron Lake volt az, ahol én és Alice voltunk, de ott nem volt faház és nem volt sziget. Elfelejtettem egy hetet. Mi történt velem? Mi történt Alice-szel? Vissza kell őt hoznom, nem tudtam volna nélküle élni. Vissza kellett őt hoznom, nem tudtam volna nélküle élni. No csak! Szuper. Kiszkiri vissza az autóhoz, de nagyon gyorsan. Kialudtak a reflektorfényei ennek a teherautónak. De jó, itt van még egy autó, amit elköthetünk, hogyha nagy Isten ez is megsemmisülne. De mindjárt visszaérünk Barryhez, ha jól látom. Lounge. Ha erre jöttünk le. Itt van a park. Elvileg itt is összeszedtünk már mindent, szóval csak itt fel kell jönnünk. Wow. Yikes. Szerintem ebben a fejezetben a 2 oldalt is elhagytunk, de se baj. Oké, ez csak a madarak. Bright false lights and power. Igen.
Bright Falls Lights and Power. Bright Falls villamosságnak a egyik teherautója van itt is hozott jelzőfényeket. Wow! Wow! Gyere te melák! Az a buta barátjuk ott még egyben maradt. Ó, itt jártunk. Mindentől kezdve már csak gyalog tudunk menni. Oh. Szuper. It was the kidnapper. You son of a bitch! Where's my wife? Enough horseplay, Wake. You deliver the manuscript, and you can have your woman back. Simple as that. I don't... Listen. Listen. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need... a week. Not done? I need a week. 2 days. The old Bright Falls coal mine is nearby. You can find it easy, city boy. The main building, there at noon. You bring the manuscript, you'll get your wife. If not, well, get me? Yes. Jaj. Yes, I get you. Nincs kész. Valójában meg sincs nekünk az egész, de hát ezt nem tudja, huhu. Barry, ne aggódj, jövünk. Wow. Milyen szépen ki van világítva a ház. The darkness controls the taken. Sötétség irányítja a megszállottakat. Yep. Pontosan így van. Nekem meg most egy jó jelzőpisztoly kell ahhoz, hogy ezeket el tudjam kergetni. Oh. Csak az a kérdés, hogy honnan fognak támadni. Fura madarak, igen. Határozottan. Azt hittem, az otthoni galambok rosszak. Nem. Ó, most nézem, erre is van valami. Otni. De király. Konkrétan elégnek a lámpafényben. Nekem kell a kávétermoszom, mielőtt még harcolnék. De el sem tudtunk jönni szerintem. Ujjajjaj! És tényleg elmentek, szuper. Hello, Barry. Sorry for thinking you were having a psychotic episode, man. Semmi baj. I sent Barry to the town to ask around about a man fitting the kidnapper's description. He'd go through the archives of the local paper. Perhaps he could learn something. Anything about the island and the cabin that had disappeared. The man wanted a manuscript.
I had to try to write him one to get Alice back. For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche, a tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper. Kellemetlen. Barry Wheeler speaking. This is Rose. Rose? I found Mr. Wake's pages. Oh, you sweet, brilliant girl. Could you and Mr. Wake come get them? I live in the trailer park outside the town. We'll be there in less than an hour. See you soon. Kicsit furán beszél szegény Rose. Hope you come back soon. Welcome to the old dear diner. Good girl. Para-pa-pa. Come here. Pretty please. Can you tell me where I am? És ez volt a második fejezet. Previously on Alan Wake, Alice has been kidnapped. Alan, please help me. Alice? You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again. I can't tell anyone except my agent Barry. Damn it, Barry, they'll kill her. You're my best friend, and I'm worried that you're not right in the head. The ransom is a manuscript I supposedly wrote that's coming true before my eyes. It happened just the way it was on that page. So dark. I have found only a few scattered pages. I want the entire manuscript. The deadline is in 2 days. I found Mr. Wake's pages. Good girl. Váltságdíj. How the hell did she get her hands on the manuscript anyway? I don't know. She's resourceful. I told you you were too hard on her. Listen, I found out all sorts of interesting stuff while I was digging around. Yeah. Mr. Wake, it's Sheriff Breaker. We have an FBI agent here, Agent Nightingale. FBI? He's... Nightingale ügynök. You'd better come to the station. Okay, I'll be right over, Sheriff. Let's make this quick, huh? Shit. Help you folks? Name's Randolph. I'm the manager. Szuper. Kedves lányok, kedves srácok, szerintem én ma estére itt hagyom abba a játék végigjátszását. Úgy gondolom, hogy tök jó haladtunk eddig. És őszintén remélem, hogy ti is jó szórakoztatok ebben a új játék, de mégis nosztalgia van a végigjátszásnál. Én nem akarom az estét túltolni, mert még mindig nem érzem túlzottan 100%-osnak magamat, de ettől függetlenül remélem, hogy jól szórakoztatok és hogy jól éreztétek magatokat. Én nagyon hálásan köszönöm szépen a figyelmet, a támogatást és a sok kedvességet, amit kapok tőletek. Legyetek jók, vigyázzatok, szóval legyetek jók, vigyázzatok magatokra, és jó hétvégét kívánok nektek még így vasárnapra. Hamarosan találkozunk egy másik videónál és vagy élő adásnál. Addig is, sziasztok!